Uraim, ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Újra az éterbe robban Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 6 óra múlt pontosan 15 perccel. Hello mindenkinek, jó reggelt. Hello Feri. Hello, szevasztok. Hello, drága hallgatók. Itt vagyunk, mindenki itt van, kivéve Jánost. Igen, szegény. Igen, ő jól csinálta ezt nagyon, pont meg is jegyeztem a Vikinek, meg neked is, hogy azért ez ügyesen. Ez a péntek hétfő, ez egy-egy napot csipsz csak le, de négy egybefüggő napod lesz, amit pihenéssel töltesz. Úgyhogy ezt ő nagyon rutinosan kiütötte a decemberből. És hát szemtelen. Tényleg szemtelen, mert egész évben altat a srác. Igen. Egész évben itt van velünk. Egész évben nincs Szabin. És amikor már azt gondolnád, hogy az utolsó egész hét, érted? De tényleg. Amikor hát, már nem illik. Most már még jövő hét hétfőn bejövünk, aztán karácsony, aztán szilveszter, a 6-án jövünk újra, akkor érted oda csap. Akkor oda vág egy két napot. Annyira aljas, annyira undorító ez a fajta viselkedés, amit a János most csinált, hogy soha nem tudom neki megbocsájtani. Lecsípett a decemberből. Kiütött két napot. De egyébként pihenjen, megérdemli. Persze, meg hát ami szabadsága benn van, azt ugye sose fogja meg tudni hát kifizetni. Meg a... Nem fizetik, hát hadd vigyel. Az meg a másik, várjál, gyorsan kaparok egyet. Hát ha még a peren kívül, amit másodfokon megnyertem tőlük. Még valamit le tudsz akasztani. Hozzátok már be az tovább tudom őket bosszantani. Nem, most még nem. Na, egy a másodfok is nagyon fáj neki. Ott a mai is. Kellett egy szabad szemmel látható összeget. Na majd azt is. Jaj, olyan sűrű hétvégén volt, hogy ilyen sűrű hétvégén már nem tudom, mikor volt utoljára. Hát azt jó azért eséljük el, hogy a döbbenettől mi itt Csabival felállni nem bírtunk pénteken, amikor te benyögted, hogy te disznótorba mész. Igen, disznóvágáson voltunk szombat reggel, de pénteken mindezt sikerült megfejelni egy nagyon-nagyon-nagyon csúnya estével. Hát ott kellett aludni. Fú, azt hiszem Szilva meg megy. Milyen megy? Nem tudom, milyen megy. Pálinkát ittunk. De nem keveset. Igen, csak a gyümölcsök, értem. Gyümölcsnapot tartottunk pénteken. Mosonmagyaróvár környékén voltunk. Aha. Egy nagyon helyes csárdában, de nagyon leállatiosodtunk. Szóval, hogy nagyon, nagyon kemény este volt. Ez ilyen barátias disznótor? Barátias disznótoros, igen. Egy barátom ismerőséhez. Aha. És hát arra emlékszem, hogy a szállodában éjjel 11:30-kor még megpróbáltatjuk kinyitni a szaunát. Nem akarták. Illetve 3-12-kor kicsi a rakást játszunk a folyosón, én már félmeztelenül. Csak van kamera abban a hotelben, várjuk a képeket. Tehát ez volt így nagyjából 12:30-12 körül, majd a 6-os kelés, mert fél hétre már kint kellett lenni. Atya Isten. Hát bal rutinom a korán kelésben, azt hiszem. Tehát, hogy ha igen, valaki én tudok korán kelni. De nem ment könnyen. Nem ment könnyen. De leittem a srácokat az asztal alá, az volt a durva. És olyanra ittátok magatokat, hogy tudod, hogy korán kell kelni, de ezt még megisszuk. Igen, olyanra, hogy olyan 6-os kelés, de ezt még megisszuk. Jó, akkor még egy elindulósat. Jó, akkor bementünk a férfi WC-be hárman, ott biceps pózokat mutogattunk egymásnak, de pisili nem volt időnk, azt elfelejtettük. Úgyhogy... Jézusom! Ez micsoda, hát mit lát? Ezt ha föltehetnénk, mint ahogy nem tehetjük föl, a kicsi a rakás nagyon híván képeit látom a Viki telefonján. Jézusom, mondom, az gyerek. Igen, az történt 11:30-12-kor a szálloda folyosóján. A szaunát már nem akarták kinyitni, a recepció. Amit megértek ilyen állapotban. Picit ez felháborított minket. Nagyon szerettünk volna. És hát másnap reggel meg menni kellett, ahol azonnal, ha jól emlékszem, mandarin pálinkával kellett nyitni. Nagyon ügyesek. Nagyon ügyesek voltak a fiúk, és értettek is hozzá. Úgyhogy esemény dús volt. Azt, ha valaki nekem elmondja, hogy miért nem lehet elkezdeni egy disznóvágást 9-kor. Nekem elmondta Hentes. Na miért nem, mert megromlik a hús. Mert egyrészt annyi teendő van vele, hogy mire az egészet földolgozzák, meg minden, meg ha minél melegebb van, annál jobban megkapja a húst. Ez a meleg. Igaz. És azért kell jókorán, mert ha ugye megcsinálták ők is a disznósajtot, már kezdték hurkát tölteni, ott még 2-kor még mindig kolbász. Tehát annyi meló van vele. Hányra végeztetek? Hát mi 11 körül eljöttünk, aha, tehát 6-7-re mentünk, 11-ig ott voltunk, visszamentünk a szállodába, 2-re mentünk vissza, és akkor csinálták a hurkát. Aha, tehát mondjuk 3-ra kész volt minden. 3-4 körül meg volt minden. Igen, tehát akkor mondjuk 5-re vagy 6-ra lettetek volna kész. Igen. Nem tudom, miért kell ennyire korán. Ez csak egy ilyen szakmai érdeklődés, mert én elég sok ilyen disznóölésbe járok, de hogy tényleg még ott 6-kor ott állni, mondjuk a pálinka jobban esik tényleg, mint 9-kor. Gondolom egyébként azért, mert hogy utána még megy tovább a böllér, és akkor szúr 6:30, 7:00, 8-kor, a Hentes is ment tovább, rohan tovább, tehát hogy még vannak címek, amiket meg kell csinálni. Na mindegy, szegény kis malac bevégezte. Az a dolga. Egyszer meg akartam egy ilyet nézni.
voltam már disznóvágáson ott, ahol már lógott, de most az elejétől kezdve. Aha, de szegényként. Szörnyű. Valahogy én azt gondolom, hogy ez az élet rendje. Tehát, hogy ne nekem kelljen, az, az biztos. Áramot kapott, attól ugye eldőlt balra. Aha. És akkor utána... ott beleesett a késbe. És beleesett szegénykém a késbe. Milyen biomalac volt. Bio, nem tudom, mivel letették végig. És hát kis előadást tartott nekünk a hentes, hogy hogy kell, ott zsigereltek ki előttünk. Föllógatták egy ilyen nagy lógós, ilyen mászókaszerű, hintaszerű valamire. Aha. Arra föllógatták középen meg, és akkor elkezdődött a kipakolás. Kizsigerelték, kibelezték, földolgozták, mentünk, emeltünk, segítettünk. Nagyon lelkesek voltunk, nagyon városiak. Tevékenykedtetek is? Mi be, megkaptuk a combját, megkaptuk a tokaszával, vinni kellett be ugye a feldolgozó asztalra, és hát már ott készültek belőle kaják, vér volt, meg hagymával, meg velő, meg máj, fú, nagyon hát jó kajákat szokásos, nagyon jó kajákat csináltak. Úgyhogy jó volt. Tegnap meg voltunk ezen a Disney on Ice című. Elmentetek? Képzeld de el. Jó. Találtunk, illetve pontosabban nem találtunk, kaptunk egyet ott a disznóvágáson, és kiderült, hogy vasárnap is van előadás. Oh. Én nem is tudtam. És jó volt? Nem. Hála Istennek, köszönöm, uram, köszönöm, hogy nem mentem. Tudod, amikor 10 percig izgalmas, hogy valaki korcsolyázik, de ebben mindig az a jó, hogy a gyereknek óriási csoda. És az, hogy a gyerek tátott szája nézi, ettől neked is jó lesz. De ha elvonatkoztatunk attól, hogy a Benny mennyire élvezte meg az a társaság, akivel voltunk, hát most érted, ott Buzz Lightyear ott korcsolyával, hát, meg... Ott Buzz Lightyear, hát azért ne szórakozz, az nagy dolog. Mindezt úgy, hogy tátognak, mert hogy ugye minden országban megvan a szinkron, aha, ugye ez egy nemzetközi produkció, talán amerikaiak, és akkor ugye hát alá szinkronizálják, ez rendesen le van szinkronizálva, és akkor csingilingot korcsolják. Jó, de azért kétszer egy órába szünettel. Szánalma szakadt jelmezek voltak, vagy amerikai volt a produkció maga? Mondanám, hogy mennyire nyomorult volt, és mennyire szánalmas, de hihetetlen jó jelmezek voltak egyébként. Nagyon jó volt, nagyon szép volt. Az arénában volt, hát rengeteg gyerek, tudod, úgy az egész nagyon cuki, de maga, fél óra után már még 6-8 óra bekorizik csingiling, már egy borult le a fejem a disznóvágás után, tudod, hogy arra ébredtem, hogy koppant a fejem a hátsó emberen, aki ült mögöttem, de nem volt. De meg nem is neked szólt. Tehát tényleg a Benny jó érzte magát. Á, neki nagy varázslat ez persze. Ki volt a kedvenc? Hát ő Buzz Lightyear-os, abszolút Toy Story. Több sztori elevenedett meg, tehát volt a Villám McQueen, volt a Csingiling, a Hamupőke, meg a Toy Story. Persze az elejét lekéstük. Ugye Villám McQueen-t ígértem a gyereknek, csak az nem volt. Ő volt az egyetlen, aki sírt, mikor vége volt az előadásnak. Apa, hol van Villám? Hát mondom, milyen szemetek ezek megígérik. És mondta a társaság, aki voltunk, hogy nem, az volt az elején. Köszi, jó fel kösz, vagy. Kösz, mondom. Szuper, szuper, hogy szóltál, mert a gyerek is hallotta. Igen, és akkor így két dolgot értél el, hogy a gyerek nem látta Villám McQueen-t, tehát ezért, nem. Illetve azért, mert az édesapja hazudott neki. Igen. Ő volt az egyedül, aki sírt szegényként, mert Villám McQueen-t vártam, ő nagy verdás, meg Villám McQueen-es. De jó volt, hát fura az aréna, le volt választva. Aha. Nem is volt olcsó, egy kaptuk mondjuk, de húzós, ennek ellenére. Igen, hogy két gyerekkel, két felnőttel el akarsz menni, akkor az komoly zsebben nyúlos volt. Igen. Bár voltak ilyen 2000 forintos jegyek is, ahogy én olvastam. Na mindegy, mi akkor idén lekéstük, majd azt mondom, hogy gyerekeknek, hogy elmaradt. Nem vesztettetek olyan sokat, tehát semmi. Aha. Majd jövőre bepótoljuk. Ja, úgyhogy ez volt nektek. Kérlek szépen, én behúztam a nagy melós hétvégét, olyan szép kis nyugit december volt, de most így valahogy összejött, két olyan céghez mentem el, akikhez én már régóta járok, és most az a divat a karácsonyi partival kapcsolatosan, és szerintem marha jó, hogy a dolgozók csinálnak műsort. Tudom, hogy te már látom az arcodon, ne szólj egy szót. Nem tűnik ez rossz. Annyira jó volt, az egyik cégnél volt 9 csapat, aki 2 hónapja próbálnak, és tök rendes volt a főnökség, mert azt mondta, hogy lehet munkaidőben csinálni. Tehát bejössz 8-tól délután 5-ig vagy, és az utolsó 2 órában heti 2-szer elvonul a brigád, és gyakorolják azt a produkciót, amit akarnak csinálni. Tánc volt, előadás volt, minden, és egyszerűen olyan hangulat volt, hogy talán egy sztárvendég nem tudott volna akkorát csinálni, mert mindenki marhára kíváncsi volt a másikra. Figyelj, anélkül, hogy mondani kellett hogy egy munkahelyen belül több csapat? Igen. Hát ők azt hiszem vannak 1000-valahány százan, és ebből 130 ember csinált produkciót 8 vagy 9 csapat formájában, és nem kellett mondani, hogy gyertek ide a színparthoz, mert milyen téke, hogyha négy. Jöttek, mint az állat, és mindenki sikoltozott a többieknek. Olyan jó hangulatú volt. Ez jó. A másik csoport az egy kisebb volt, ott meg divat bemutatót csináltak, de fiúk is beöltöztek.
Marha nagy volt. Az, az már jó egy picit kellemetlenemnek hangzik, de jó volt? Jó, nagyon. Én nekem nagyon tetszett ez a dolog, hogy nem az van, hogy majd várunk valakit, aki jön, akár meglepet és akár tudod, hanem azt várod, hogy a kollégát hogy fog kinézni. Nagyon-nagyon élveztem. Ez a kettő volt. Tegnap pedig a spontán pénteken, hogy lepényárulás. Igen, valami jótékonykodtál, igen. A Terecskei művésznővel, meg Búza művészúrral Székesfehérvárra, úgyhogy itt köszönöm meg mindenkinek, aki jött és vett. Nagyon szépeket sütöttünk, el tudod képzelni, mert hideg volt, tehát be kellett venni egy ilyen védőszerűt. Egy védőitalszerűt kellett? Igen, és egyre helyes. Szebbek lettek a lepények. Helyes, egy védőital az. Igen. Az. De nagyon-nagyon sok pénzt tettünk össze az alapítványnak, úgyhogy köszönjük mindenkinek, aki ott volt. Szörnyű felismerésem volt, nem tudom, hogy örüljek vagy ne, hogy nagyon-nagyon jól bírom a piát, vagy öregszem, és azért nem tudok már berúgni, de úgy asztal alá ittam két felnőtt érett 80 kilós férfit, hogy én nem is tudom, hány pálinkát ittunk. Elképesztően sokat. És hogy így már egymás karjáról lettek, meg locsolták a vizet az asztalra, meg nem tudom jól, de hogy döbbenet. Nem lehet, hogy veled volt az, aki adta a pálinkát, és te nem azt kaptad? Ja, sajnos nagyon figyeltek rá, hogy így, de olyan büszke voltam magamra. Ezek már akkora örömök így 40 körül, mikor valakit leiszol az asztal alá, tudod, ezek jó örömök. Ők fővárosi barátaid voltak, akiket kinyírtál, vagy ott helyi vidéki? Nem, a vidékieket nem tudnám lenyomni, szívük az ibédjánk. Meg én nagyon sok vizet iszom, tehát nekem van az a trükköm, amit azért nem tudnak sokan, hogy rettenetesen durvá hidratálok. Minden egyes pálinka után megiszom közel fél liter vizet, és egész egyszerűen büszke. Büszke voltam a teljesítményemre. Ők már nem láttak olyan. Csináltatok fotókat róluk, ugye? Van. Amit majd meg tudsz mutatni nekik, hogyha újra találkoztak. Készült, a hanganyag is van. Mikor megbeszéljük a szállodaszobák előtt, hogy akkor 6 óra 45-kor, tehát ne basszunk rá, 6 óra 45-kor ott legyetek kint. Erről van egy 3 perces hanganyag, ami egyébként 40 percig tartott, mire megbeszéltük, hogy akkor jó lenne 6 óra 40-kor találkozni. Ír egy hallgató, hogy remfa. Te tudtad? Az, amire főhúzzák a disznót? Én nem tudtam. Egy remfa? Igen, olyan, mint egy ilyen hinta, ilyen van. Egy viszítes két ilyen lábacskája, vagy négy lábacskája, és akkor hogy megfeszítik a disznó lábát, kötik föl. Megint okosabbak az lettünk. A remfa. Meg hogy miért kell korán vágni? Azért vágják korán a disznót, mert mire merekszik az idő, jönnek a legyek. Hát a hús fel legyen dolgozva. Aha, decemberben ritkábban jönnek. A legyek jönnek. Látod, nyáron ne is köpül be a légy. A igen, hogy a légy beköpül. A nyárit megértem, abban oké, de mondjuk egy januári egész napos mínusz 10-ben hol jön a légy, azt mondjuk nem tudom. Azt nem tudom. Lehet, hogy igazatok van, de én elég sok disznóvágásban voltam, eddig mindenki azt mondta, hogy reggel jobban esik a pálinka 6-kor. Nagyon, nagyon humánus már ez az unió konform disznóvágás, ez a nincs kergetés. Nem, de, amikor kihúzzák visít, de ugye áramot kap. Két ilyen bökővel így beleszúrják szegénynek a hátába. Nagyon. Van a szúros, meg van ilyen, mintha fülhallgatót tennének a fejére. Aztán még egyen humánusabb, mert ott maga ez az kis szúrás sincsen. De tényleg ugye így érzistenítik a disznót, úgyhogy aztán már nem érez semmit szegény. Igen. És utána így eldől. Ki az egy humánus meg megoldás. Egyszer valahogy meg kell halni. De most tényleg, nem? Hát. Akkor már legyen így, hogy nekünk jó legyen legalább. Igen. Na, jönnek ma hozzánk az X-faktorosok. Király. Igen. Királyság, néztem, tegnap van igazság a földön. Addig megtanulom a bájdevét. Még a dalt, vagy a nevet? Nem a neveket. A neveket. Dóra hagyján, de a négy fiú, vagy öt fiú, hányan vannak? Négyem? Négy fiú. Négy fiú. Hát, hello srácok. Igen, hello kacok. Igen, bájdevé tagok. Igen. Annyira nem jó. Olyan, néztem én tegnap. Még tegnap előtt. Nézted? A tegnap előtt itt nem a tegnapit, a döntőt megnéztem. Gyerekek, ez a Nikolász hogy énekel? A Nikolász jól énekel? Hú, megjött, tudod, és így annyira rávert a mezőnyre, tegnap előtt énekelte. Ez a szombat, aha. A Halleluját énekelte a Krasznai Tündivel. Aha. Jézus Isten. Nagyon kemény volt. Hát nem egy bozsakpár. Ja, azt kell, hogy mondja. Ő se rossz, nem azért mondott. Ő is tud énekelni, ugye értitek, de hogy így úristen. Bejött a Tündi, elkezdte a Halleluját, kinyílt a fogadják szerintem, megjött a Nikolász, elkezdett énekelni, és így levert a víz. Libabőrös lettem. Fú, de jól énekel. És itt látszott, hogy milyen döbbenetes szakadék van a mostani fiú generáció, akik ugye ebben a műsorban fölléptek, és a Nikolász között, vagy a Nikolász, vagy tényleg, de még az Oláh Gergő, hogy bármink, hát úgy énekeltek ketten. Ez egy műsor egyik legjobb pillanata volt. Ez azért, mert Nikolász is ugyanilyen volt, mint a By the Way, csak ő azóta megtanulta
a szakmát próbáljanak jókijönni. Igen, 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 igen. Tehát a Nikolás se volt jobb, amikor más harmadik lett, ugye ő harmadik lett. Nem, ő a Csabival döntőzött. Bizony, bizony. Ja, azt én csináltam, azt a Nórival. De milyen szép is volt. Az nem a döntő miatt, hanem miattad. Az még az első évad volt. És tényleg sírt a Lilu a izé után? A Halleluja után? Percekig nem bírt megszólalni, úgy áthatotta a szeretet, meg a béke. Láttam rajta valamit, de mivel nem kommunikálta, hogy mit érez, és nem mondott semmit, így nem értettem. Uh-huh. Micsoda vezetői szempontból jó lett volna mondva valamit. Uh-huh. Gyerekek úgy meghatottam, nem tudok beszélni, átadom a szót a mentoroknak, de csak így mutogatott. És ettől olyan kicsit fura lett. Uh-huh. Könyvbe lábad. Meghatódott valószínű, de megértem. De úrna, tényleg nagyon szép volt egyébként. Tehát az, azért érdemes meghallgatni, hogy mondjuk tényleg egy By the Way, még egy Nikolász között. Tehát, hogy milyen dimenzionális különbségek van. Majd belejönnek ők is. De helyesek, aranyosak, cukik. Meg őket nem is a hangjuk miatt kell szeretni, hanem egy ilyen pozitív jelenség, nem? Ja, igen. Igen, csak én mindig el szoktam ilyenkor mondani, hogy egy X-faktorban azért kell tudni énekelni, de ez csak a magán véleményem. Hát a tegnapi műsor az olyan volt, mint a két különböző műsort néztem volna. Tehát jött a Dóra, elkezdett énekelni teljesen más szinten, majd jöttek a fiúk, és akkor helyesen ugrabugráltak. Mint a két műsor futott volna egymás mellett párhuzamosan. Tehát volt a fiú csapat, akik a pozitivizmust. Igen, és közben volt az X-faktor, aki az éneklés. És így ment egymás mellett a két műsor, de nem nagyon találkozott soha. Tehát ilyen teljes párhuzamban futottak. Na mindegy, jön hozzánk a Dóri is, meg jönnek a By the Way-es fiúk. Király, jöjjenek, csak jó az. Igen, ja, 9 után. Volt, tegnap látta valaki a keresztes művésznőt? Láttam azt is. Hello. Nem is volt kikötve. Hello, hello. Ott kicsit megcsúszik a keze, akkor hanyat vágódik. Igen, és így énekelsz, és méghozzá jól. Tehát azért nagyon-nagyon kemény volt. Meg attól szerintem a Tóth Gabi produkció is jó volt. Na, azt nem láttam. Az lesz az új VV dal, biztos, nem? Én elaludtam, megmondom őszintén, én már az eredményhirdetésre láttam, mert a gyerekkel együtt néztük, és akkor ő is elaludta, én is nem, én reggel tudtam meg, hogy ki nyert. Aha. Nem, a Tóth Gabit már nem láttam. Meg megnéztem a Vastagékat is. Az is jó volt. Jó volt? Három fiú nyertes. Aha. Jól énekelte? Ott is van egy hangbeli különbség, de az maga ott az volt a fint eszenciája a történetnek, érted, hogy a három győztest összerakják. Olá Gergőre énekelt mindenkit? Hát mindegyik másban jó, mind a három fiú, de marha jó volt őket nézni. Nem láttam. Meg olyan volt a dal is, szerintem direkt erre írták, hogy itt vagyunk, és köszönetet akarunk azért mondani, amit ti adtatok nekünk. Aha. Nézők, hogy megnyerhettük ezt, és azóta mi ebből élünk, és jól érezzük magunkat, és szeretünk énekelni, és egy nagyon jó hangulata volt. Nekem az tetszett. Még messze a Csabi vitte a legtöbbre. Uh-huh. Hát még majd kiderül többiekkel mi lesz, de egyébként igen. Ja, és első női győztes. Igen, győztes bárki nyert női. Volna, első lett volna, mert se csapat, se női nem nyert ugye még soha. Igen, tehát, hogy igen, az első női győztes. Nagyon azt gondoltam, hogy a By the Way fogja megnyerni. Igen. Hát általában ugye csajok szavaznak, a tini csajok imádják őket, mennek a Facebookon, szavazzatok, okostelefon, tudod, az a szubkultúra, ahol azért nagyon nagy tömegeket tudnak nagyon gyorsan mozgósítani a tinédzserek. Iskolák, sulik, gimik írnak egymár, mit tudom én, tehát hogy azt hittem, hogy megnyerik. Nem a hangi adottságok miatt, de jól van ez így, nem? Szent meggyőződésem szponzorodra szólt. Gyerekek, egy autó van, ne szórakozzatok. Gyerekek, négy millió, négy ház, négy lakás, négy apartman, négy utazás, igen. Tényleg, akkor mi van? Hogy a francba visszük el őket, nem tudom, hol mennek Mexikóba. Mi volt a nyereménye? Mi nem is tudom, mi volt. Havi 1 millió forint kártyán, tényleg? Akkor van egy mexikói utazás, ha jól emlékszem, vagy valami Dél-Amerika van, kocsi biztos, hogy van. Nem, helyes. Meg szerintem lakás is van, azt hiszem, egy évig. Igen? Aha, bár sosem néztem ezt a részét, csak amit... Én sem tudom. Na jól van, hogy álltunk játékkal a múlt héten? Hát elvesztettük 3-2-re, ugye jól emlékszem? Igen. Ja tudom, pénteken volt ez a fél percben kétszer is kimondtam. Igen. Ne gyere ezzel. Óra indul, nem akarlak, jó, oké, akkor játszunk még. De hát igen, aha. Ez nagyjából így volt, ugye? Körülbelül. Igen. Majd most ezen a héten megmutatjuk, és holnaptól itt lesz a mi titkos fegyverünk, aki atomvillanásként fog szétcsapni közöttetek hallgatók. Holnap a kipiánt játszik, így van. Oké, okay, jönnek a hírek, lehet jelentkezni játékra, jó, mi pedig itt vagyunk a hírek után. Jaj, várjál, ez a kedvenc dalom, csak azért megmutattam. Nagyon nagy zene, csak bekaptam egy kekszet. Egyén nyugodtan jövünk. Ez itt a Morning Show. Nem hiszem el, hogy valaki megírta, hogy mi történik a Homelandben. Komolyan mondom, nem hiszem el. Lelőtted a végét, igazi király vagy. Végre a Bazsi visszakapta, amit évek óta csinál. Ja, már nem szoktad el. Ilyen csattanót soha nem mondok el. Gyerekek, ne írjátok meg. Ennyire nem szoktam durván spoilerezni. Ez igaz.
Csak azért keresem. Nem mondom el, hogy ne öljen meg másnak, aki még nem látta. Uh-huh. Majd én felolvasom. Nem mered. Nem, én nem vagyok ilyen. Az igazi aljas. De ez rohadékság, persze. Hát ez nem, azt gondolom a legfrissebb rész, amit tegnap adtak le. Vagy gondolom, igen, de nem, én nem láttam, most még le vagyok egy kicsit a Homeland-el maradva. 8-9. Résznél vagyok talán. Most meg már a 12-13. megy, és igen. Erre valaki megírta, hogy mi történt. Elhiszed? Csupia, van ilyen? Jött egy SMS, köszönjük a pénteki nyugodt pianista szállodában, 11-kor Balázsékra ébredtünk. Háj, de szép! Ne haragudjatok rájuk, ilyen, azt hitték, övék az egész. Nagy buli volt? Szegény. Nagy. De nem voltunk sokáig, mármint a folyosón. Aha, csak egy fél óra volt. Fél óra alatt megbeszélni, harmadányban találkozunk másnap, aztán bementünk, úgyhogy ezzel nem volt baj. M5-ös végig köt, Budapestről Szegedig Viktor, a Dukátós küldte nekünk. Köszönjük szépen. M31-esen az M5-ös felé nagy halom papír a belső sávban. Ezt valaki elhagyta. Mende Budapest között ismét 20 percet késik a vonat. 6:24-kor induló vonat a mai napon kimarad. Ennyit mondtak be. Viszont örüljünk, mert 6:47-kor jönni fog a következő, ami amúgy is menetrend szerint járat. Péntek este egy órát késett a vonat hazafelé. Ok nem volt rá, se eső, se hó, se baleset. Havi 24 000 a bérletem. És nem fizetik vissza, sőt, igazolást sem kapok. És a munkahelyemen jelezték, hogy baj lesz a késésekből. Hát ez az. Aha, és akkor most indulj el egy órával korábban. Gondolom, így is keveset utazol. Igen. 6-kor indulsz, indulj 5-kor? Igen, mit tud az ember csinálni? Igen. Összekaphatnám már magát a MÁV, nem? Most már tényleg. Igen. Na jó van, játszunk, akkor rissuk meg a hetet. Kezdjük el valakivel a játékot, aki már itt is van. A Verhetetlen Rádiós Trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, egy hallgató és egyetlen szabály. A Morning Show arénájában Sebestyén Balázs, Rákóczi Ferenc és Vadon János várják az új kihívókat. A csatát 4 tiltott szó dönti el. Fekete, fehér, igen, nem. Készen állsz rá? Jól gondolt meg a válasz. Na jó, hagyjuk. Halló! Halló! Micsoda lendület, micsoda! Sziasztok, jó reggel! Hello, Kornél, jó reggel! Sziasztok, szia Balázs, szia Feri! Szia! Hello, Kornél, honnan hívsz minket? Kérlek szépen az M3-oson Nyíregyháza felé. Nyíregyháza felé. Így van. És a karácsonyi ünnepekre szeretnél nyerni valamit a párodnak, tényleg? Így van, valami csodálatos bögrét vagy. Aha. De most vagy tényleg, az nincs, sapka van. Amit most mondani szeretnék, az lehet, hogy picit így le is húzná a mi ajándékainkat, de hogy ennél menőbb ötleted nem volt. De volt, meg is van egyébként. Ja, az is megvan, de ez csak egy megvan ilyen plusz. Megvan minden, csak ez ilyen kiegészítésnek lenne. Aha, és mit kap karácsonyra? Hát ezt nem mondhatom, hogy hallgassa ő is. Jó, hát olcsó megúszott, de nincs ezzel baj, nincs ezzel baj. Kivel szeretném, kivel játszanál? Hát a Ferencet próbálnám meg elgyepálni. Próbáld meg elgyepálni, jó? Mehetünk? Jó, rendben. Így van. Na, akkor 3-2-1, és tessék! Havas a táj, Kornél? Jelenleg nem leges. Nagyon szép játék volt. Szép volt, Kornél, szép volt. Adjál neki! Hosszú várakozás után egy nagyon erős visszaesés. Kornél? Köszönöm szépen. Nagyon szívesen, Kornél, mi köszönjük. Ezt benéztem. Mondanám, hogy hány másodperc volt, de nem is nagyon indítottam el az órát, annyira nem hittem benned. Hosszú volt a kérdésem, mondjuk. Igen, egy 4 másodpercig bírtad, Kornél. Tényleg, Kornél, egy ilyen szánalmas, hülye kérdés, hogy havas hatály, hogy lenne havas? Hát nincs hó sehol. Nincs. Kornél, Kornél. Való választ szerettem volna mondani. Megmakkantál most. Meg, kicsit. Nem mondom, hogy nem örülünk, egy picit mi. Gondolom. Meg kellett nyitni a hetet, meg kellett adni az alaphangot. Semmi baj, nem lesz barátság, ajándék, de majd. Jaj, ne legyél már ilyen, fúj. Kénytelen vagy venni valamit. Tönkretettétek a karácsonyomat, mondd ezt. Mit vettél neki, nem mondhatod el, mi? Nem. Hallgatja. Mondjad neki, hogy szeretett, ha hallgatja most az elég karácsonyra. Nagyon, imádom egyébként. Világon ült a legjobban. Nem vagy ki a vízbe, ebből nem tudta ajándékcsomagot nyerni, ennek még bőjtje lesz otthon. Kornél, köszi a játékot. Ciao. Én köszönöm, sziasztok. Ennyi. Most ennyi. Most
húzzuk itt egy percig, meg erőlködjünk. Mindenek, meg egymásnak feszüljünk. Van még egy csomó dolgunk. 7 óra lesz pontosan, 1 perc múlva jönnek a hírek, aztán itt vagyunk mi is. 7 óra múlva 14 perccel jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Feri! Hello! Hello, Bello! Hello! Hello, hello! Itt vagyunk, kimondta a játékosunk a nemet, illetve pontosabban azt írják többen, hogy ugye más mondott, mert azt mondta, hogy mit mondott? Igen, nem, de megvolt. Nem csak? Nem leges? Nem leges. De hogy egyszer játszottunk egy olyat, ahol összegyűjtöttük azokat a szavakat, amiket ugye egybeírnak. Nem igen. Igen, igen, csak nem igen. Mit tudom én. Az a te játékod volt. Igen, én kigyűjtöttem, és óriási felháborodás volt, mikor mindenki öröngött, hogy kimondtam, majd kiderült, hogy az összeset egybeírják. És akkor abban maradtunk, hogy nem fogadjuk el, tehát ugye ne semmilyen formában, ha egybeírják, ha különírják, ne kell mindig megfejteni, hogy ezt most egybeírták, vagy ezt most különírták, vagy hogy írták. Egész egyszerűen csak ne legyen benne, hanem. Ebben maradtunk. Ez egy pár hónappal ezelőtti játék volt. És hát a hallgató is beletörődött ebbe a dologba. Legalább elmondhatta, hogy szereti a barátnőt. De rossz kávét főztem magamnak. Te jó Isten! Hogy csináltad? Úgyhogy elfogyott a kávé, és láttam, hogy már nem tud mit őrölni, és ezért gondolom vizet engedett bele helyette. Levettem a kávéfőző tetejét, és láttam, hogy az utolsó kávészem még így beleesik, és utána még így pörgött a daráló, tehát kérte még a kávét, de nem tudtam, mit belönteni. De nem tűnt fel, hogy van kávénk ott bent a polcon? Vagy hagyjuk az ilyen apróságokat, víz van benne, meleg, ez nem a lényeg. Nem volt erőm lehajolni, kibontani, úgyhogy nem tudtam ezt. Hogyan cseszünk el a saját reggelünket? Igen, egy rossz kávé van. Na nézzük a közlekedési híreket, hogy állunk ma reggel. Van egy pár. Azt mondja, hogy Nyíregyházától keletre havas a táj. Timi írja. 21-es út Pásztó mellett már tiszta, 6:45-kor jöttem el azon a szakaszon, probléma és torlódásmentes volt. Már nincs Pásztónál útzár, ezt Csaba is megerősítette, köszönjük szépen. M5 végig köd, Budapesttől Szegedig, Viktor a Dukátós küldte ezt nekünk, köszönjük szépen. Az M31-esen az M5-ös felé nagy halom papír a belső sávban. Azt írják, hogy jó fejek voltunk a szállodában, ahol fölkeltek rá. Ugyan nem 11-kor. Tudtak aludni, de aranyosak. Igen, hogy ne bántson senki minket, mert hogy jó fejek voltunk. Ők azok, akik szeretnek, és még ezt is meg tudják bocsájtani. Viszont a közlekedési hírekhez egy örömteli hír. Na. Szeretném mondani, mit adtak hogy át? ma reggel hivatalosan és szabályosan balra tudtam kanyarodni a Lehel útról kifelé. Ez azt jelenti, hogy átadták azt a szakaszt, amit most már javítanak ugye a nyár közepe óta, és azt ígérték, hogy karácsonyra átadják, úgyhogy ez meg is történt. Ez a Róbert Károly körút, ugye a Hungáriától tartó szakasza az Árpád hídig. A híd még nincs kész, mielőtt valaki nagyon-nagyon örülne, hogy kész az Árpád híd, tehát ott még megvannak a sávelhúzások. Viszont ha például jössz a körúton, mész a híd felé, akkor be tudsz balra kanyarodni a városba. Ez eddig nem lehetett, kész az új villamos sín, lehet rajta járni, már jár a 4-es, 6-os villamos, vagy az hanyas járat, 1-es villamos, bocsánat, az 1-es villamos a körúton, és gyönyörű lett. Gyönyörű, az aszfalthoz nem nyúltak, tehát kiesik az autókereket, de a villamos sín az olyan... A villamos az gördül? Igen. Szépen megy, jól megy, jól van. Tehát a Lehel az kész, és most jönnek erre felé, tehát a következő szakasz lesz majd a Hungária körút, és hát ott lesz nagy címbálás majd a Kerepesi útnál, meg ezeknél a szakaszoknál. Szerintem azt majd januárban fogják elkezdeni. Hát itt szépen fokozatosan haladnak. Igen, de csak jelzem, hogy megígérték, hogy karácsonyra kész, egy hét múlva karácsony, és kész. Ilyen. Korrekt. Ezt szeretjük. Így van. Soprontól Bécsújhely felé változóan ködös és tiszta az idő, kellemes hétfőreggelt Laci küldte nekünk. És valaki azt írja, hogy a MÁV nem ad igazolást, aki az első vonattal megy, nem tud korábban indulni. Írja Miki, lehet tőlük, nem? Csak azt hiszem, hogy a pótjegyre, vagy mi, hogy van ez? Már egyszer utána néztük, minden MÁV start honlapján ott van, hogy tud a MÁV igazolást adni. Na, kinek, mikor, mi egyet kell ahhoz venni, hogy legyen igazolásod. Úgyhogy ez abszolút működhet. Na. Jön a By the Way. És a Danics Dóra 9 óra után ezt akartam mondani. Szegények nem is ihattak egy jót a győzelem után. Szerintem biztos. Hát amikor srácok még 13 évesek. Jó, még, de nem? Hát azért valami egy meleg teja csak jár neki. Egy forró teát szerintem kaptak. Nem, hát tegnap volt a nagy záróbuli, azért ott biztos, hogy kicsit kirúgtak a hámból. Aranyosan megkönnyezték egyébként, és nagyon jó volt, még az eredményhirdet is előtt elmondták ők, hogy nekik ez maga a csoda, sírtak egy kicsit a fiúk. Nekünk is az volt, hogy eddig eljutottak. Azért mondtam én is, hogy hajrá gyerekek. Úgyhogy aranyosan sírtak egy rövidet ott, és akkor elmondták, hogy ez micsoda fantasztikus dolog, hát csak így tovább.
kevesebb sírás, több ének. Igen, igen. Na, de hogy 9 óra után itt lesznek velünk, és beszélgetünk velük. Na, a céges karácsonyt említetted, hogy céges buliban voltál ugye műsorvezetőként, és összezette egy internetes oldal, hogy mit ajándékoznak egymásnak a cégek, mármint a cégen belüli alkalmazottak, mik azok, amik nagyon mennek, mik azok, amik kevésbé mennek, és a kérdés ilyenkor, hogy mit csinálsz, amikor céges ajándékot kapsz valakitől. Ugye vannak ezek a cégen belüli húzások. Aha. Nálunk ez nincs, de sok helyen csinálják. Volt, tavaly előtt volt, vagy már tavaly se volt. De tavaly elmaradt még. Tavaly elmaradt. Aha, de tavaly előtt meg előtte volt, nagyon jó. Itt ugye két külön dologról lehet beszélni. Az egyik, amikor te magától a cégtől kapsz ajándékot, a főnöktől. Ez az egyik, ez is nagyon ritka most már sajnos, meg ilyen mindenféle vackokat szoktak adni. Kivéve egy-két helyet, ahol mondjuk kapsz egy havi fizetést, annak azért lehet felelőt vagy felhőtlenül örülni, nem? Annak igen. Mikor azt mondják, hogy uram, akkor becsengett a 13. Jó voltak, tessék, csinálják. Szóval ez az egyik, a másik meg, amikor így a kollégák jönnek kérve kéretlenül, amiben az a kellemetlen, hogyha te kapsz, hogyha te nem készültél. Igen, főleg, ha állami céges vezető vagy, akkor ott nagyon nagy. Hát ott nagyon. Ott nagyon nagy borítékot hoz a postás. Igen, sok mindenkinek nagyon nagy boríték. Na nézzük, hogy mi a menő. Mit ajándékoznak egymásnak? Amit én például egyből nem értek, összeszedték, és első helyen végzett a varázsbab. Az anyja úr, van ilyen? Az mi? De tényleg, mi a varázsbab? Én nem tehát értem, hogy menő, de valaki mondja meg, mi a varázsbab. 3 hete olvastam a gyereknek róla, az van, hogy elcseréli a tehenet a gyerek egy babra. Ez az égigérő passzúj. Igen, hát az bab, ugye a passzúj. Az bab, így van. És akkor ez is fölnő égig, és megölheted a sárkányt? Vagy ez micsoda? Mi a varázsban? Nem tudom, mi a varázsban. Ami nagyon menő még, az a bonsájfa. Aha. Tehát két olyan dolgot említettél, mert véhetőleg a varázsbabbal is kell dolgozni, ami melót hoz a családba. Mert a bonsájfa az úgy marad szép, hogyha minden nap babusgatod. Tehát minden rohadék napod azzal megrohadt kényes. El, igen. Hogy lekötözd, megnyírd, mennyit kell növeszteni, mert az csak úgy szép. Igen. Van még az irodai golf, én egy olyat nagyon szeretnék. Na, az jó. Egy irodai golfot, annak örülnénk kapni ki golfot. Aha. Mindig amerikai filmekben látom, hogy golfoznak, és azt szeretem. Ez egy stresszlevezető. És itt milyen ez a még nagy kivetítős? Ez a nagy kivetítős golf, mert már van olyan, hogy egy projektort is kapsz hozzá, tehát ez a drágább verzió, kinyomja a falra a golfpályát. Nem hiszem el. Neked nincs is labdád, egy ilyen virtuális labda van. Csak ja, tudom, ez olyan, mint a PSP, tehát a PlayStation. Igen. És akkor ugyanúgy az ütőd megvan, és utána pedig bevetíti neked a labdát, hogy hova ütötted, ugye milyen erővel. De király! Egy ilyet szerintem elférne nálunk. Húzunk, ha húzhatnánk, akkor egy ilyet vehetnétek nekem, igen. Utazási csekk, vacsora utalvány és élmény tiket. Ezek azok, amiket egymásnak ajándékoznak, és ezek menők. Nézzük, hogy mi a kínos az internetes honlap szerint. Azt mondja, hogy emblémás irodai cégek, vagy ez irodai szerek, aha, céges esőkabát, ez az, ami már a kellemetlen kategóriába tartozik, nyomott esernyő, hőre színváltós bögre, illetve Swarovski toll. Ez az, ami kellemetlen. Hát figyelj, jó, én nálam volt nyáron egy jó klassz FM-es fekete esőkabát, abból szerintem mi kaphatnánk, mert az dögös volt. Na jó, de most egymást húznánk, és én bemennék ide a szélszre, és kérnék neked egyet, azért az elég nyomorult. Ez nem te lennél, ez a Jani lenne. Ez a Jani lenne, igen. Én már annak is tudnék örülni egy kicsikét. A Jánostól mit kapnánk? Kapnánk egy klassz FM-es bögrét, nem, egy poharat, egy esőkabátot, egy sapkát, és ezt így szépen becsomagolva. Azon gondolkodom, hogy kit húzott 2 évvel ezelőtt, és mit? Zsült húzta? Zsült húzta, és aztán egymást húzták megint, és városkönyveket vettek, ja, egymásra. Hát leemelték otthon a polcról, mert az van mind a kettőjüknek. Igen. Nem, az tényleg ciki, hogy most kapsz egy ilyen felmatricázott, te dolgozó nem tudom milyen cégnél, és akkor annak a matricájával ellátott toll meg bögre, az mondjuk tényleg szánalmas. Igen. Megnéztem, mi ez a szerencsebab. Izgulsz, hogy kapsz-e? Egyébként maga az ötlet nem rossz, tetszik. Egy babra ráírnak egy üzenetet. Valahogy a babra ráírnak. És amikor kinő, akkor meglátod, hogy mi nő ki belőle, és 5-10 nap múlva látod meg magát az üzenetet. Ez a szerencsebab. Ráírják a tehát babra. Valahogy ráírják, és ez valahogy kinő, igen. Aha. Na de hát az a babot elkezd csírázni, és abban egy növény nő, nem? Most arra, hogy írnak rá valamit. A csírára írnak rá. Ez van nekem idejéről. Viki, olyan meggyőzően tudsz bólogatni. Tehát a csírára ráírnak? Meg... Igen, és egy üzenet van a varázsbabodon. Tök jó. Aha. Ja, megvan. Értem. Én nem, mert na, nem figyelj, látok odáig. Tehát van a babod, van maga a bab. És a babnak a kinő elkezd kinőni, és a szárára tesznek föl egy kis táblácskát, és a szára, ahogy nő ki, megjelenik, aha, maga az üzenet is. Tök jó. Érted? Aha, tehát egy ilyen oké. Táblát hoz föl a növény.
Az, amikor így... Nem tábla? Mindegy. Nem, nem mindegy, szabad, látod, tehát locsolni kell, kinő, ott az írás. Amikor így rúg ki a főnök, azért az kedves, nem? Locsolgassa a kolléga, nagyon vigyázza. Meg, 5 nap múlva megvan az üzenet. Igen. Ki vagy rúgva? Jó, megvan. Most, akkor, most mondjuk a frankót, hogy mi ez, jó? A babszemre magára rányomnak valamit. Aha. És a babszem, ahogy gyökere tereszt, a bab jön ki a földből. És a babon van maga a felirat. Ez a szerencsés. Világos. Vagy ez a szerencse bab. És akkor behoznak 15-öt, 21-et, létszám leépítés. Ki vagytok rúgva, igen. Megmondott kollégának, holyat kapsz, ami nem jó? Hát szerintem úgykor, de nyilván nem, persze, hogy nem karácsony. Eljátszott, hogy rohadtul örülsz? Igen, hogy nagyon örülsz, és az igazi kellemetlen az az, ha olyan ajándékot kapsz, amivel kapcsolatosan ő elvárja, hogy az nálad legyen mindig. Egy kulcstartó, vagy elvárja, hogy olyan bögréből így áll, kapsz egy bögrét. Az de utána, amikor elvárják, igen, utána, hogy hordasz ajándékot, igen. Nálunk voltak olyan céges bulik, hogy senki nem húzott senkit, csak beraktál egy csomó ajándékot a fa alá, az hogy volt, és akkor bárki kivehetett ajándékot a fa alól. Igen, ha a sajátodat húztad, azt vissza kellett. Igen, tenni. És nem tudtad, hogy kinek veszel, meg azt se tudtad, hogy neked kivesz, csak így folyamatosan húzgáltatok. És akkor bementetek, most jött az ödön megfogott egy ajándékot, kibontotta, és akkor örült neki. És ott volt egy annyi vibrátort, meg nem, tehát annyit még életedben nem láttál, mert mindenki ödön, nyilván egy tehető tangát, meg vibrátort, mi más tudod. Van egy összeghatár, hogy meddig lehet, vagy hogy mennyi forintért kell, mert mondjuk valaki vesz 500 ér, valaki meg 5000 ér, akkor az nyilván kellemetlen. Tehát azt mondják, hogy mondjuk akkor legyen 3000 forint a csúcs, ugye? 3000 forint a csúcs, ja, megvan, bevásárolsz, berakod a fa alá, és... Mindenki vicces akart lenni. És mindenki nagyon vicces akart lenni, igen, igen, igen. Tehát annyi műanyag dolgot te még nem láttál életedben, mint amennyi volt. Itt miért nincs ilyen nagy céges húzás? Van, vagy csak minket hagynak ki belőle ebben reggel is tábot? Lehet, hogy ők húznak egyébként. Nincsen semmi, ugye? És titokban megy a sütyörgés a folyosón. Csütörtökön délután, négy, tudod, már nincs bent a morning show. Ott van a nagy átadás, ahol mi ott se vagyunk. Tényleg, miért nem csinálunk valamit? Már nem magunk körülött, hanem az egész rádiót. Tök jól összehozza az egészet. Ennek a pár embernek se akartok a Janival. Hagyjál már, hogy szállnánk bele a nagyba. Ki fúrta meg a mostani húzást? Kihúznám mondjuk Argyelán Krisztát, hát baj azért lenne. Szenvednék. Megmondom őszintén, hát életünkben 4 mondatot a beszéltünk összesen. Leginkább azért, mert hogy ő hétvégén valami meg nem vagyok, tehát hogy nagyon nem találkozunk, de hasonlóan bajban lennék a pirossal is mondjuk. Mondom, tehát, neked mind a kettő egy gyermekes anyuka, tehát már tudsz valami olyat venni, 4 éves gyerekkel, az már egy óra szabad idő. Az zseniális. Két órára valahogy megoldom. Azt szerintem zseniális dolog 2 óra szabad időt adni, például anyukáknak cégen belül, azt mondani, hogy hívunk 2 ilyen babysittert, vagy ilyen foglalkoztató hölgyet, hozzátok be a gyereket, tegyétek le, és ha nem telefonálunk, hogy csír a gyerek, akkor tiétek a 2 óra. Igen. Ha mégis, akkor elbuktad. Igen. Varázsbab. Igen. Nem menekülünk. Nem meg vagyunk. A varázsbab lényege, hogy a sziklevélre lézer gravil kerül, amit az ültetéstől számítva pár hét múlva meglátod az üzenetet, amit rátettek, és körülbelül pár hét múlva el is tűnik. A sziklevél! A sziklevél az, amire az üzenet kerül. Ezért varázsban. Egyébként ez egy cuki dolog. Rágravírozol valamit, megjelenik, és hova tűnik? Hát gondolom leszárad. A levelek elszáradnak ősszel, ja, télen is, tehát ha sziklevél, ha nem szik, az el... Nem vagyunk erősek így ketten bioszból, nem? Hát tehát nem. Ezt így azért annyira nem sikerült abszolválni. Na mindegy, szóval egy ilyen nagy karácsonyi húzás azért az így lehetett volna. Én például az ilyen nagy cégesen... Voltál olyan, ahol volt ilyen? Igen, ami a világ legjobb ajándéka volt szerintem. A lányoknak már nem emlékszem, hogy mit adtak, de a férfiak a következőt kapták. Kivonulhattunk egy ilyen autópályára, vagy hogy hívják ezt, nem ilyen. Azt hiszem a Hungaroringen voltunk talán, vagy hol, és élményautóztatást kaptunk. És ez ilyen 20 éves korunkban, amikor elérhetetlen vágyálom volt az, hogy mondjuk ülj egy Ferrari-ban, vagy egy nem is tudom, hogy milyen autók voltak még, elérhetetlen vágyálom volt, akkor az marhára jól esett, hogy azt mondja, hogy tessék, jó napot kívánok, ez a szakasz, itt lehet menni. Hát így volt egy ember melletted, aki kicsit rácsapott a kezedre meg a lábadra, hogyha dúltoltad a ferkónak a gázpedált, de hogy nagyon-nagyon élvezte minden fiú. A lányok már nem emlékszem, hogy mit kaptak, de azt tudom, hogy az összes srác, az fogta magát, kivonultunk. És akkor szerették? Nagyon, nagyon. Hát ezt te fia, azért 20 évesen te is szeretted volna. Az igen. A kis pockitból átülsz egy Lamborghini-ben, nem? Az igen, az egy jó ajándék. És szerintem nincs olyan férfi, vagy nagyon kevés, aki ennek nem örült volna. Igen. Ha
Ha csak egy A betűt írnak, akkor az a Babon A írja nekünk. Anti, köszönjük szépen. Igen. Na, várunk akkor tehát céges ajándékokat, jó? Most nem kifejezetten arra gondolunk, hogy otthon ki mit rontott el, meg hogyan nézte félre a nagymama, nagypapa, anyós-após ajándékát. Olyan ajándékokat, amiket céges ajándékozásnál kapott az ember, és hihetetlenül jó fejnek gondolták, de baromira nem tudott vele mit kezdeni. Nem is nagyon értette, vagy amikor utalás volt benne, és azt nem tudott hova tenni. Tudod, van, amikor személyre szabottan megy az ajándékozás, akkor is van ilyen, hogy valamire utalni akarnak, de az sem megy igazából. Én nem emlékszem ilyen nagyon bántó ajándékra. Arra emlékszem tényleg, hogy az ember görcsösen megpróbál ilyenkor nagyon, nagyon humoros, meg jó fej lenni. De te se kaptál olyat, ami ti egy kicsit felhúztad magad? Nem volt ilyen. Ennyire nem szerethet minden. Nem. Én mindig a legközelesebbeket kaptam, ital vagy szivar, tudod, tehát ilyen halálosan béna. Az én teljesen ötlettelem. Az én nagy álmom az lenne, ha mindenkinek a Jani venne ajándékot, de úgy, hogy azt mondjuk, hogy nem kell kedvesnek lenni, Jani. Mert tudod, hogy ő az, aki mélyen őszinte tud lenni, a Jani. És akkor ki venne, kinek? Csak a Jani vehetne nekünk ajándékot, de az lenne a parancs. Ja, hogy Jani, ne igen. Nem kell jó fejnek lenni. Hogy lehet bunkó. Tudod ott mit kapnánk? Tudod, igen. Hogy mi jó ide. Nem kell álszenteskedni, igen. Nem kell jó fejeskedni, legyél nyugodtan. Legyél nyugodtan, nem őszinte. Legyél önmagad, igen. És mindenkinek olyat, amit gondolsz. Igen. Na, várunk akkor ilyet elrontott céges ajándékok kifejezetten. Jó, nem otthoni ajándékok. 7:30 pontosan Oven bácsira és Beru nénire is lehet közben jelentkezni, mi pedig jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show. 3:48 lesz pontosan, 2 perc múlva. Hello mindenkinek, jó reggelt kívánunk. Hello Feri. Hello. Hello drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk, nem sokára játszunk. Előtte azonban még megnézzük, hogy ki milyen céges ajándékot kapott már. Akár a főnökétől is, ugye nagyon fontos, hogy itt mit adnak multik, olyan cégek, akik mondjuk a kereskedelemben dolgoznak, mivel szúrják ki sokszor a dolgozó szemét. Ugye mit kapsz munkatárstól, mit kapsz főnöktől, mit kapsz a cégtől, mivel kedveskedik neked a cég, így az év vége felé. Valóban szeretne téged meglepni, vagy sokszor, ahogy azt egyébként az SMS-ekben tapasztaljuk, inkább ez a jellemző, kiszúrja a szemedet valami olyannal, aminek nem, hogy nem örülsz, nem tudod hova tenni. És utána inkább ne adtak volna semmit, igen, nem? Hogy másnap olvasod a neten, hogy a cég sikeres évet zárt. Igen. Minden eddiginél nagyobb a bevételünk és a realizálható haszon. Köszönjük vásárlóinknak. És te kaptál valami art. Igen, és kaptál valami olyan ajándékot, hogy nem hiszed el, igen. Sziasztok, zokni üzemtől kaptunk 50 pár zoknit, sarok nélkül tombolán sorsoltuk ki, nagyon ciki volt. A gyerekekért rendezett jótékonysági bálon. Üdv Zoli. Boltban melóztam, az üzletvezető nálam a pénztárban fizette ki a dolgozók ajándékát, egy 300 forintos pezsgőt. Utána még ott a kasszában odaadta az egyik pezsgőt. Persze előző nap mindenki beadta 300 forintot. Ádi. Hogy te vagy a kasszás, leütöd 10 darab 300-as pezsgőt. Ja, és Ádikám, hát fogadtad ott a karácsonyon. Jézusom, de kellemetlen. Őrfiú és a golyók céges ajándékban minden egyes munkavállaló részére. Egy hét múlva az egyik hölgy berzenkedve közölte, hogy nagyon fáj. Jó, persze. Mire kiderült, hogy pötankészlet. Igen, nyilván így volt. Igen, de jó, az SMS szellemes. A főnököm olyan 20 000-esben adta a prémiumot, amin az ő arcképe volt. Aranyos. Azt hittem, majd kicserélik. Nem cserélték. Mekkora poén, üdv Peti. Azt hát, hogy kapsz 20 000-et, és a főnök arca is nem cserélik ki. Mennyire szemtelen. A budakalászi hiperben egy csomag sütőport, egy vanliászukrot, 2 szem mogyorót és egy céges nyakbaakasztót, valamint egy pezsgőt kaptunk. Na, hát nézd, most a apróságból tudsz valamit sütni, mondjuk még venni kell hozzá, tehát az egy vaníliás cukorból még kevés. De már egy csomag sütőpor, egy vaníliás cukor és 2 szem mogyoró. Jézus, már inkább ne adjanak semmit. Lisztet kell venned, egy kis cukrot hozzá, nagyon sok aszalgyümölcsöt, és kész a gyümölcskenyér. Tehát az alapok meg. De hogy ennek mi azért? Tehát ennek sütőpor, tehát ez a humor? Nem tudom. Ez a vagy, tehát ez mi? Ez marad meg. Ez egy poénnak is rossz. Tesóm céges karácsonyra olyan könyvet kapott a főnöktől, ami a főnök nevére volt dedikálva. Ő is kapta valakitől. Ráadásul sosem olvasott még egy sort sem, írja Péter. És valószínűleg bele se nézett, mert azért annyi esze csak lehetne, hogyha már bele van írva, hogy kedves Zoli, fogad szeretetek, az, hogy ezt nem adott tovább, vagy azt a lapot kitéped, vagy igen. Nem tudom. Igen, kellemetlen. A héten fogja szétosztani a főnök a jutalmat, ajándékot, egy szatyor hurka mindenkinek. Szerintetek normális, kérdezés? Jó, de ebbe legalább az, hogy legalább ad mindenkinek, nem? Meg tudod enni, tovább tudod adni, be tudod fagyasztani, tehát ennek legalább valami célja és értelme van.
A legkomolyabb céges ajándék, amit mindenki egységcsomagként kapott, egy darab háztartási gyertya és egy új emberes zsebnaptár. Mellé egy A4-es papíron csak két mondat. Köszönjük az egész éves munkádat, boldog karácsony. Hát olyan jó még sose volt. Ani írta. De most milyen cégnél dolgozol? Ani, azt írd már meg még, mert ezek ugye, tehát az új ember az egy katolikus újság, és a gyertya meg nyilván hát így karácsonyra jól jön, csak nem értem. Egyik helyen egy gyertyát kaptam, a másikon szaloncukrot, egy szemet. Egy szemet. Boldog karácsony volt, nagyon írja nekünk egy hallgató. Hát azért ezek érdekes ajándékok, nem? Akkor tényleg inkább ne adj. Akkor azt kell mondani, össze kell hívni egy állománygyűlést, azt mondani, hogy gyerekek, nagyon boldog karácsonyt, köszönjük mindenkinek, nem megy jól a cég, idén nincs karácsonyi ajándék köz, de hogy egy szem szaloncukor. Várj, van akit még durvák, egy kiló tojásmentes csőtészta. Azért az is kemény. Figyel, hát ha van allergiás a családban, figyelnek rád. Igen, ne egyet tojást, igen. Három doboz energiaital, és büszkék magukra, ez most volt a múlt héten, írja egy hallgató. Nagyon szép. Multinál dolgozom, idén céges logóval ellátott laptop hátizsákot kaptunk. Most mindenki a logót vakarja róla. Hogy tudod leszedni? Hogy tudod megmenekülni, hogy tudjad egyáltalán hordani, igen. Azt mondja, hogy telefonos ügyfélszolgálat, nem mondom, hogy melyik, mindegy is, 12 óra per nap, ennyit kell dolgozni, karácsonyi ajándék, esernyő és egy stresszlabda. Na, arra persze a céges logóval, aha, totál kiégés, írja egy hallgató. Mi kaptunk a főnöktől valami Z-kategóriás gyümölcsvodka-szerű lőrét, aminek lejárt a szavatossága. Ráadásul CBS szatyorban, ami olyan büdös volt, hogy két hétig éreztük a szagát a kocsiban. Nem is tudtam, hogy egy reklámszatyor tud büdös lenni. De azt a mindenit. Anna, most az alkoholnak nem nagyon szokott lejárni a szavatossága, azt képzeld. Azért az nem mai volt. Az mi lehetett benne? Nem mai volt. Igen. Jó nincs is. Tehát sem, mondjuk nem is kértünk jót, az igaz, de hogy valaki így büszkén megírná, érted? Hogy... Igen, Eltván legalább a mi főnökünk gáláns volt, és elvitt igen az egész csapatot wellnessezni, vagy adott egy wellness utalványt, vagy valamit hétvégére, igen. A Mekiben minden évben logós toll és bögre, plusz kuglóf, még húsvétkor is olyan, mint a frissen készült volna. Ez király. Hát, na, hát tovább tudod adni húsvétre, gondolj erre. Istenem, ezt figyeld, és itt a rekord, ezt nem is nem tudjuk überelni. Egy szállítócégnél dolgozom, mi minden decemberben kapunk 30 ezer forintot, de a januári fizú annyival kevesebb. Igazi úr! Boldog karácsony! Gyerek, egy kis előre. Na, verjetek a seggére! És képzeld, ha tényleg elköltöd, és mondjuk valaki már hónapra él, tehát tényleg annyi pénze van, amennyi elég egy hónapra, és ezt ő nem tudja. Igen, a kérdéseinkkor szólnak, hogy gyerekek, ez egy előleg, használjátok el, karácsonykor mindenki kicsit túlköltekezik, de ne felejtsétek, hogy okosan januárban kevesebb, vagy utólag szólnak. Okosan, srácok, mert a január rövidebb. Szemtelen, igen. Van pozitív is, minket wellness hétvégére vittek a párunkkal együtt, vacsorával, reggelivel. Azt bírom, amikor így a cég ennyire gáló. Ez szép, ez szép. Én nem tudom, olyan rosszul csinálják ezt még itt valahogy Magyarországon. Ezt az ajándékos részét? Vagy hogy inkább ne adj, vagy adj, vagy hogy mit adj, azt csinálják rosszul? Lenne egy cégem, ahol ott dolgozik 40-50 ember, és ez a cég az baromi jól menne. Biztos, hogy valahogy egy pici részét azért megpróbálnám visszaforgatni. Meghálálja, nem? Nem is effektíve az ajándék, hanem az, hogy aki ott dolgozik, az érzi, hogy kicsit emberként tekintenek rá is, nem? Szerintem ez egy jó üzenet. Amikor egész évben hajtod, ütöd, vágod őket, persze, mindenhol így van, de évvégén azt mondod, gyerekek, tudom, sok volt, köszönöm, és valójában adsz valamit, amitől kicsit úgy érzi, hogy fontos az, amit ő csinál. Pedig csak 50-ből egy, vagy 25-ből egy ember, de mégis azt tudod vele éreztetni, hogy kicsit hadd legyek a másik, te is kell oldal. Lesz. Nem szívesen állok a másik oldalra egyébként ebben az esetben. Azt mondanám ilyenkor, hogy hiszen a fizetésüket megkapják. Melegben dolgoznak. Ez így van. Érted? Ez így van, csak én azt gondolom, hogy egy ilyen gesztustól lehet, hogy ő még ott marad 10 percet, vagy ő még ez ott marad simán egy órát, vagy azt a 8 órát, azt még lelkiismeretesebben dolgozza le. Tehát, hogy szerintem ezek kellenek. Ezek jó. Motiváló erőnek is nagyon jó. Meg hogy azt érzed, hogy azért valamennyi legalább egy picit is számítasz, vagy tudnak ott fönt rólad, vagy valaki értékeli azt, amit te csinálsz. Persze, azt te a fizetésedben kapod, de egy év végén szerintem azért az mindig egy jó gesztus, amikor egy-egy cég, ha megteheti, akkor
akkor egy kicsit nagyfonalúbb az átlagnál. Igen, nem? Dübörgő nagyvállalatról van szó, vagy kicsiről, szerintem ami az jól megy, az nagyon-nagyon jól tud esni az embernek. Az jó, az jól tud esni. Azt szoktam mondani, hogy akkor vagy jó helyen munkában, hogyha magadénak tudod érezni a céget. Hát azt már kevesen tudják, igen. De hogy úgy tudsz bemenni, hogy azt mondod, hogy egy kicsit magamnak is csinálom, bár nyilván nem én kapom meg majd a nagy hasznot, és ebben ez marha sokat segít, ha azt mondják az év végén. Gyerekek, nagyon sikeresek voltunk, bejött sok pénz, mindenki marha boldog a tulajdonosok közül. Egy pici a tiétek belőle, tessék. Igen. Tehát ebben sokat segít. De vannak ilyen cégek, egy darab Balaton szelet, és alá kellett írni, hogy átvettem. És leadózni. Az mennyire kemény? Bocsánat, jöjjön, nem írta alá. Nem írta alá a Balaton szeretet. Jöjjön már vissza, írja már alá a Balaton szeretet. Nagyon jó, ezt nagyon szeretem. Édesanyám szivargyárban dolgozik. Minden dolgozó kapott vödröt ajándékba karácsonyra. Micsoda ajándék, írja egy hallgató. De ezt a klasszik báldog vödröt vajon? Tehát most nyilván. Hát most még bele is kötünk, hogy milyen vödör. Ja, vödör. Ne, csak a boldog karácsony, egy vödör. Hogy ez így? És hogy jön a szivargyárhoz? Valószínűleg mellé rendeltek az anyag beszerzésen. Igen. Párom karácsonyra a cégtől két csomag szaloncukor, egy céges logóval ellátott kulcstartó és egy doboz immunerősítő multivitamin. Nagyon jó, hogy tudjál dolgozni. Azért az is milyen kedves. Na jó. Oké, köszönjük szépen. A menzán egy díszebét 20 kilométert kellett utazni saját költségen. Vannak azért itt szépek. Nagyon tanulságos SMS-ek jönnek. Oké, megyünk tovább. Valakivel már is játszunk. Óven bácsi és Beru néni, avagy a Tatuin hangjai. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. Mert ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak reggelenként a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Halló, jó reggel! Jó reggel, sziasztok! Hello, Dóri! Dóri, honnan hívsz minket? Sopronból. Sopronból, mit csinálsz ott? Fogtechnikus vagyok. Hát Sopronban, a fogorvosok fellegvárában, hát mi más lehetne az ember? Jönnek még az osztrákok? Jönnek, hát. Jönnek? Jönnek, igen. Sokan szeretnének karácsonyon fogadni. Az milyen aji? Ezt maguknak veszik, vagy ajándék? Viszik. Hát viszik, feleség, férj. És már elvégezted, vagy most tanulod még, most csinálod? Nem, már elvégeztem, most ő pályakezdő. Pályakezdő, és már el is helyezkedtél? Igen, igen. Én vagyok a munkahelyemen. Munkahelyemen. Ebből a szempontból jó helyen jártál suliban, mert egy Sopronban azért egy jó fogtechnikus az mindig kell. Abszolút, igen. Figyelj csak, a fogorvosok hol gyakorolnak? Tehát ahogy elvégzed a sulit, akkor vannak ilyen műfog készletek, amiket furdogálsz bent az egyetemen? Tehát hogy mire odaérsz a rendes foghoz, a rendes beteghez, addigra te már profi vagy? Vagy van egy ilyen kis kézremegés az első fúrásnál? Hát a fogorvosnak ugyanúgy van, mint a fogtechnikusnak. Ők nekik 5 éves az iskola, és ők már ugyanúgy, mint az orvosoknak van egy ilyen rezidens idő. Tehát amíg ők... Na de hol gyakorolsz? Ő neki könnyebb a fogtechnikusnak, mert hát ilyen gyantából, meg mindenféle dolgokon épített dolgokon. Gipsből, leginkább gipsből. Igen. Igen, abban tudtok gyakorolni hosszú éveken keresztül. Igen. Mire oda is az első fokhoz? Az első fokhoz még nagyon bén az ember. Hát aztán belejöttök, igen. Jól van, oké, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Beru néni, jó? Figyelj! Olyan. Figyelj, szokott lenni? Ó! A kis lúg gyakorol. Jó lecke. Igen. Fogadfúrnak. Vagy fogadfúrnak, vagy a kis lúg gyakorolja a fénykardozást, igen. Figyelj, Dóri, mutatjuk, mit énekelnek. Jaj, meg lesz ez, nem nehéz. Még egyszer kaphatjuk. Persze. Tyúk, hányan vagyunk? Hárman vagyunk. Na, kik vannak ott? A munkatársaim. Figyeljetek. Edda? Mi? Éjjel érkezem? Hát ez nem... Hogy? Hogyan? Valász. Én a Charlie-ra gondoltam. Hát inkább. Mondtam, hogy én a Charlie-ra gondoltam, miért hallgattam rá? Az így, aki vagy. Sajnos Eddát mondtak először. Gyerekek, öregszem, egyre jobban szeretem a Charlie-t. Mert jó. Jó. Miért hallgattam rá? Most mi legyen, megadjuk? Adjuk, jön a karácsony. Karácsony, igen. Jó, na jó. De jó, persze, hogy az a pedig. Köszönjük szépen.
Nincs mit bögre, nem. Sapka, meg mindenféle egérrelát, egy nyakbalkasztó, Klassz FM-es Morning Show-s kis relikviák, szépek. És még plusz ajándok. Hát és még bájgrét is kapsz, úgyhogy. Nagyon szépen, köszönjük. Hello, Dori. Boldog karácsony, sziasztok. Köszi nektek is, ciao. Anna? Beszéltem Józsival, ő elmondta, hogy Budapesten egy fuvarozó cégnél dolgozik, és nekik az volt az ajándék, hogy megköszönték a munkát, és december 25-én megkapták a fizetést, mert ott terrautót kellett venni a pénzükből. Nem a december 25-én, a decemberit? A decemberit. Kellemes ünnepeket kívántak, be kellett menni a két ünnep között. Igen? Megkapták december 25-én, megköszönték a munkát. Karácsonykor 25-én. Igen, de 25-én odaadták a fizudat. Na, de hát 21-én szenteste van, ugye? Hát, még a két ünnep között el tudsz menni. Ez volt a céges ajándék. Terrautót kellett venni a cégnek. Aha. Na hát, ha abból élnek, érted? Szegény nyomorult, sajnáltam. De miért nem a Balaton szeretés aláíratnak? Szóval azért nagyon kemény, nagyon-nagyon tanulságos SMS-ek jöttek azért. Boldog karácsony, de egy Balaton szeret, ne arra, hogy aláírtad a nem tudom, a jelenlétívet, vagy mi az, hogy átvetted? Atyaisten. Hát nézd oda. Igen. És kell utána, mert ajándékadó van, én úgy tudom. Egy értékhatár fölött gondolom, hát igen. Na, és a sok Balaton szerinted? Hát 75 forintnál még nincs szerintem. Jó, figyelj, nem tudom bajni, egy utolsó. Na. Nagy ker vagyunk, karácsonyi buli. Csak lejárt szavatosságú termékek egy sátorban, a parkolóban. Avasmogyoró, Fehér Balaton, Lekvár állagú narancslé. Ne hívjatok, abból lehetett válogatni. Jézusom, tehát, azért ez tehát az, amikor vagyok. Már nem is az, hogy adnak, igen. Hanem amikor már effektíve megaláznak. Igen. Áll a sátor, mennek a hőgombák, boldog karácsonyt kívánok mindenkinek, kifelé, aki kapja, tudod. És nem tudod, hogy lejárt, és elkezded bepakolni. És ott hol jössz rá? Igen. Hogy nem, hogy adtak, de úgy adtak, hogy rom. Tehát, hogy megaláztak. Konkrétan megaláztak. Igen. Tehát ennél az is jobb, ha semmi. Inkább ne. De ez nem. De. És mész, és hülyén válogatsz a többi kollégáddal, mert azt hiszed, hogy a cég kedves. Rettenetes. Ez az. Elképesztő SMS-ek jönnek egyébként, tényleg. Na jó van. 2 perc múlva nem akarjuk senkinek elvenni a kedvét. 2 perc múlva pontosan 8 óra jönnek a hírek, aztán itt vagyunk mi is. 8 óra múlva 13 perccel. Hello mindenkinek, jó reggelt kívánunk. Itt vagyunk, és hú, de sok közlendőnk van, sok dolgunk van, sok mindent kell mondanunk. 9 óra után jön az X-faktor nyertese hozzánk, Dori. Dóra, nem tudom, melyiket kedveli, melyiket szereti. Danis Dóráról van szó természetesen, aki ugye tegnap legyőzte a By the Way-t, és megnyerte, azt gondolom egyébként, hogy joggal, ezt a versenyt, mármint hogyha a By the Way-jel hasonlítjuk össze. Helyesek, kedvesek a srácok, aranyosak, cukik, jó fejek, de egyszerűen jobban énekel. Tehát, hogyha ez egy énekverseny, akkor ezt a Dórinak kellett megnyerni. De jön a By the Way is, jönnek a srácok, úgyhogy 9 óra után vendégeink lesznek. Jönnek az X-faktor döntősei. Így van, tehát kielégítjük a sikítozott téni lányokat is. Bizonyám. A By the Way jó voltából. Hát ugye is a Dóra az első nő, aki nyert X-faktorban itthon. 3 férfink van eddig, meg most már ő így negyedikként, úgyhogy ez tök jó, külön öröm. A Krasztály Tünde vajon azért esett ki szombaton a múltja miatt? Hát nem hiszem, ha a múltja miatt esett volna ki, akkor, egész egyszerűen már kiesett volna hamarabb. Szerintem a By the Way és a Dóri ennyivel több szavazatot kapott, ennyivel erősebb volt. Bár én még mindig azt gondolom, hogy a Nikolásszal az a Halleluja dal az egy nagyon felemelő pillanat volt. Azt nagyon jól énekelték. Hát, Nikolász... Konkrétan görcsbe rándultam. De hát mennyire jól énekel? Nagyon jó. Hogy én énekel? Sokszor találkoztam vele, hogy mindenféle... Annyira helyes. Énekelni. Hát, hogy énekel? Bámulatos csávó, bámulatos. Igen, és ilyen szépen aládolgozott a Tündinek, nem? Igen, én ezt nem láttam. Fú, nagyon, az egy nagyon, nagy pillanat volt, nagyon szép volt. Én azt hittem, hogy azzal megvan, tehát azzal egyértelmű tovább jut. De nem, kiesett. Na, ugye ma indul a Minden nap karácsony, itt a Klassz FM-en című, hát nem is a versenyünk, vagy versenyművünk, pályaművünk tulajdonképpen. Ez ugye tart majd egészen sokáig karácsonyig, és ugye nálunk itt a Morning Show-ban a nap hallgatója kap majd ajándékot, utána pedig 10-től a karácsonyi csengettyű hangját kell megkeresni a hallgatónak, aztán el kell mondani a szlogent, és örülni kell, ennyire egyszerű, és minden érintett órában legalább 50 000 forint értékű nyereménye szerencséseknek. 50 rugó óránként. Így van, szállodautalvány, különböző gépek, gyűrű, mindenféle szépséget látom lehet kapni. Látom a támogatót, az óra végén ma gyűrű lesz. Igen, de van, mondom, tényleg utalvány, wellness utalvány, kockahasgép, tele vagyunk egy csomó mindennel.
úgyhogy érdemes figyelni nem csak minket, hanem egész nap a rádiót, mert zajlik a mindennap karácsony, illetve ma indul. És mit kell tenni? Bocsánat, mert én itt az ajándékoknál leragadtam. Nálunk a naphallgatója címre pályázni, ott van ajándék, utána pedig már a Csabiéknál, egészen a pirosig, mármint a pirosnál is, a karácsonyi csengettyű hangját kell megkeresni a hallgatóknak, szlogán mondani, örülni. Tulajdonképpen ennyi a pontos mechanizmus, majd a Csabiék mondják, és megtalálod, visszahívnak, hogy fölhívnak, bejelentkezel, és te vagy a nyertes, és minden nap lesz ajándék. Nálunk jó? Pedig akkor egy jó SMS hozhatja meg az 50 rugót. Ez, az 50 ezer forint, ez nálunk most nem tudom, de így nagyon beégett a köztudatba, mert ugye van a fotópályázat. Így van, ott a fotópályázat. Az is 50 ezeres, a naphallgatója szintén 50 ezeres, tök jó. Igen, a fotópályázat már lezárult, viszont szavazni még lehet a morningshow.hu-n, több 100 képünk van fönt, így sírtok ti, ez a fotópályázat címe. Fölmenni, aki a legtöbb lájkot kapja, akire a legtöbben szavaznak, 50 ezer forint készpénz kap, nettó, tehát mint a lottó, tényleg olyanok vagyunk. A második, harmadik helyzet pedig egy nagyobb és egy kisebb Klassz FM-es Morning Show-s ajándékcsomagot, illetve ez csak Morning Show-s. És külön örülök egyébként, mert amikor a fotópályázat elindult, nem tudom, hogy emlékszel-e rá, akkor jött néhány olyan SMS, hogy miért kell a síró gyereket kitenni. Most meg már imádják. Igen, és hogy pozitívan sikerült végre egy dologhoz hozzáállni, tehát a kezdeti fanyalgás, hogy itt egyáltalán nem arról van szó, hogy amikor hisztizik a gyerek, akkor nem kell megnyugtatni, hogy amikor hisztizik a gyerek, akkor azt röhögve kell fotózni. Persze. Hanem, hogy csak kapjál belőle egy pillanatot, mert egyébként meg a dolog maga vicces. Hát benne állni szülőként nem, ezt mi mind a ketten tudjuk, hogy a hisztiző gyereknél nincs is szebb pillanat az ember életében, mikor ott állsz, és nem tudsz vele mit csinálni, és már megpróbáltad szépen, már megpróbáltad üvöltve, már megpróbáltad otthagyni, de igen, ő csak igen. Hisztizik. Ez egy sír, és hempereg, és ordít. Igen, ez egyfajta ilyen pozitív hozzáállás, amit mi akarunk mutatni, hogy a legrosszabb pillanatokból is ki lehet hozni a legjobbat, nem? Így. Ugye? Így, hogy sír a gyerek, oké, okay. Itt nem arról van szó, hogy ez mennyire szörnyű. Valójában szörnyű, de ha közben arra gondol, hogy ne fotózom hát a gyereket, hogy sírját csak. Tegyél még rá. Hogy ráfotózol egyet a gyerekre. Föltöltöd, elképesztően helyes képek jöttek egyébként. Van, aki 50 évesen is feltöltötte magát, tehát ez egy kicsit kemény. De hogy tényleg ez egy jó dolog. Jó, hát ha már így sír a gyerek, úgyse tudod megúszni, legalább keressen egy kis pénzt neked azzal, hogy tud hisztizni. Aki meg 50 évesen tölti föl, hát ő még most is hisztizik, nem nőtt ki belőle, nincs az a semmi baj, csak tudjátok jó kezelni. Igen. Most én pont az ilyen újévi fogadalmak kapcsán kezdtem meg gondolkozni, ezen hogy hogyan lehetne egy kicsit, mert ugye mindig olyan... Nem korai, még egy picit. Hogy lenne? 16-án bevágy, igen, már, de most mi? Hát ahhoz, hogy jót fogadj meg, ahhoz ki kell találni a dolgot. Étel, ital, dohány, melyik? Semmelyik. Ja, pont ezt akarom mondani. Azt hittem, hogy a Szent Háromságból akarsz valamit kiütni. Soha nem engedem el ezt a hármat, ez az én három alappillérem, hogy pont az van benne, látod, hogy mit csinálsz az újévi kívánságnál is, ami negatív az életedben, arra mész rá, mert az téged bánt, tehát megint a saját nyomorodból akarsz valamit kihozni, hogy nem, a jót kell még jobbá tenni, érted? Hogy az olyan új évi kívánságot kell csinálni, ami téged még inkább pozitív hangulattal tölt föl. Igen, tehát mit tudom én, nem azt mondani, hogy leszokom a dohányzásról, nem kevesebbet dohányzom? Nagyon jó. Vagy mit tudom, nem lefogyok, csak fogyok egy kicsit? Egy vagy hogy tudod ezeket pozitív színben? Hogy miért pont ezeket fogod? Nem értem. Igen. Nem, kevesebbet iszom. Iszom, de egy kicsit igen. Kevesebbet. Figyelj csak. Nem zavar a súlyom. Na látod, ez is jó. Ez jó. A dohányzással nem értek egyet, arról mindenki szokjon le. Ne dohányozzatok, halálos méreg, fúj. Ezt már megbeszéltük számtalanszor, de például okáért most a trafikokban nagyon anyáznak. Jó, bocs, majd bemegyek most délután. A nemzeti dohányboltokban együttetően, Feri, ilyen halunk. Nem, azért nem fogtok, mert nyilván vannak olyanok, mint én, akik ezt képtenek megtenni. De például egyébként az itallal kapcsolatosan most jött egy kimutatás, a múlt héten olvastam, be akartam nektek hozni, hogy az orrotok alá dörgöljem, hogy azok, akik egyáltalán nem fogyasztanak alkoholt, azok korábban hunynak el, mint akik a mértékletes ivás mellett teszik le a voksot. Tehát nem azt mondom, hogy csatak részegre minden nap, ez nem, hanem mondjuk a hetente egyszer iszol három pohár bort, abból még nem lesz bajod. Nagyon érdekes volt a kimutatás, mert egyrészt az alkoholnak az ilyen hatását, másrészt meg tudod, mit mondanak? Azt mondják, hogy aki nem iszik, az nem annyira lesz társasági ember. De nem szeretsz eljárni mondjuk nyilván a többiek, amikor már látod a haverját. Kis begubózol otthon? Igen, begubózol, és hogy az nem tesz jót a te szervezetednek. De az valóban igaz, hogy azt mondod például, hogy ne rögtön kezdjük úgy az újévi fogadalmat, hogy ledobunk 30 kilót, hanem csináljunk meg 15-öt.
Érted? És az egy betartható dolog. Mert... Igen, én mindenkit mindig arra gyúrok, hogy nem kell nagyon megváltoztatni magad szerintem. Tehát mert az mindig valamihez való hasonlulás, vagy valamihez való idomulás az, hogy te így vagy úgy akarsz kinézni, az még mindig nem az ön elfogadásról szól. Tehát, hogyha például valaki a súlyával kapcsolatban akar újévi fogadalmat tenni, azt szerintem sokkal jobb irányba indul, ha azt mondja, hogy nem zavar a súlyom, szeretem magam, megpróbálok lefogyni, de így is szeretem magam. Aha. Mert ha abban az üzenetet küldöd saját magad számára, hogy te megpróbálsz lefogyni, könnyebb akarsz lenni, kevésbé akarsz túlsúlyos lenni, akkor abban mindig van egy erős nem elfogadás, hogy én nagyon csúnyán mondjam. És tudod? És ha azt mondod, hogy nem zavar a súlyom, szeretem magam, abban viszont már az van, hogy te így is boldog vagy a saját bőrödben, és akkor kevésbé leszel frusztrál. És ami veszélyesebb, még ennél is, illetve ezt mondod, hogy csak akkor fogom szeretni magam, ha lefogyok, ha nem sikerül a fogyás. Igen. Akkor aztán véged van, mert akkor az a nyomorult test marad neked, amit gyűlölsz. Tehát, hogy tényleg jó az elfogadás, egy kicsit ilyen. Igen, kudarcélmény, nem sikerül, illetve sikerül, lefogysz, de mondjuk elkezded visszahívni, mert mondjuk a dílered nem hozott tablettát, már csak külföldről lehet beszerezni, és akkor hirtelen elkezdesz visszahízni, ugye, vagy valamilyen kudarcélmény van, vagy jön a karácsony. Tehát inkább az, hogy a jelenlegi éned maximális elfogadása, és amellett viszont a kicsit fogysz, az jó. Ez egy sokkal pozitívabb. Na, tehát akkor ez egy jó újévi kívánság. Hát miért nem fogadsz mögött, hogy minden nap reggelit lenyomsz, mit tudom, januártól 20 fekvőt? Nem, akkor... bírok. Hát miért kell 20-szal kezdeni? Vagy mint a 30 fekvőt itt reggel. Megfogadom, hogy minden reggel itt, a Jani és a Bali szeme láttára, elindulok 20 fekvőtámasszal. Tessék. Lehet mi tudjuk kontrollálni, számon kérni. Lehet 5-től kezdeni? Az a baj, nem fogsz attól lefogyni. Hát de figyelj, folyamatosan föl kell építeni. Tehát állj hozzá úgy, hogy az 5-öt megcsinált. A szuper, jövő héten emeljük az adagot. Érted? Csak a jövő hét 10. Márhogy ez mindez januártól, ha azt mondjuk megfogadom, hogy akkor itt reggelentetes nevelés óra van. Igen. Sominak meg akartam mutatni a múlt héten, hogy kell rendeset csinálni, nem tudod, ez a nyomorult oldalra kimegy. Jobb tárgyat is lemaradtál? Igen. A hivatalosban aztán oldalt könyökkel már meg tudtam csinálni, úgy már nagyon jó voltam. Igen. Jönnek SMS-e. Kedves fiúk, lassan olyanok vagytok, mint a köztévé hurrá optimizmusa. Most miért ne? Vagy a Katrádió. De a valóság egészen más. Jó, hát egy kicsit próbálunk optimisták lenni, évvégén ezzel egyébként nincs nagy baj. Ide egy hallgató. Utaztam, ez is milyen optimista hozzáállás. Utazom a 86-os buszon, arra leszek figyelmes, hogy megy a klíma a buszon. Előre megyek szólni, mert fázom erre. Mit mond a sofőr? Ezzel fűtünk. Jó, de csodás, ugye? Főnök. Ide Sebastian. Rákóczi út arra szól, a kocsisor a Ferenciek teré felé. Figyelje mindenki. Szép napot kíván nekünk, Andi. Legalább Andi, köszönjük. Tehát nézd meg a pozitívat benne, legalább van időd megnézni a patinás régi épületeket. Igen. Érted? Próbáld észrevenni a jót, igen. Minket a cég Dunakilitire vitt idén, ráadásként egy hírességet is láthattunk. Jó, tudom, igen, fölébredtetek éjszaka, kicsit jó, igen, mi voltunk Dunakilitén, igen, az egész szálloda nem aludt, jó, éjfélkor már a szobánkban voltunk, elnézést kérünk mindenkitől. M6-os 142-es kilométerénél van egy trafink, ez ebben a pillanatban jött, és budai-pesti alsó rakpart lassú a haladás. Köszönjük szépen. Na, ismételten egy évigi összegzés, ami tulajdonképpen egy bulvárlap szedett össze, és arról szól, hogy az olvasók milyen megalázó helyzetben találták már magukat különböző orvosi műtétek közben. Ez a cikk nagyon izgalmas, mert hogy arról szól, hogy orvosi műtéteknél, nőgyógyászati vizsgálatoknál, különböző operációknál mik történtek, kik jöttek be a műtőbe, kivel beszélt az orvos, kinek a telefonját vette föl, és kezdett el a fejed felett beszélgetni, milyen tanuló csoportok jöttek be a nyitott ajtónál szülés közben, kicsit néztek alá a letakart hölgynek, majd mentek ki, vagy például, hogy hány nőt hagynak ott mesztelenül, ugye a szülőszobában, aha, amíg nem takarják le, és jönnek-mennek az orvosok. Elképesztő történetek vannak, hogy mik történnek a magyar egészségügyben. De vajudás közben ott vagy fönt, ugye akkor már le kell vetkőzni, vagy mondjuk közvetlenül a szülés előtt, még a vajudásnál nem is, de a közvetlenül a szülés előtt, és ha mondjuk még nem jött el a pillanat, akkor ők kimennek, és ott marad a nő letakarás nélkül. És ott marad a nő, igen, összeszedte különböző eseményeket, amiben elsősorban egyébként nők, leginkább fiatal nők nyilatkoztak arról, hogy műtétek közben, nőgyógyásznál, és más operációknál milyen megalázó helyzetekbe kerültek, hogy milyen típusú átjáróházat
vettek észre műtét közben. Olyan műtéteknek, operációknál mondjuk nem kellett altatni. Tehát de egy szép betefészek, jöjjenek csak ide tanoncok, nézzék meg, ilyenek vannak. Hát mondjuk tényleg vannak, nem tudom, ki mesélte a múltkor, hogy ő pontosan ilyen szituációba került, mondjuk ott megkérdezték, és nem nőgyógyászati volt a dolog, már nem emlékszem pontosan, hogy mivel műtötték, és megkérdezte tőle a műtétet végző orvos, hogy megengedi-e, hogy bejöjjenek mintegy 20-an. Hát mondta, hogy ha már itt, akkor ott hadd tanuljanak. De ez hogy van, hogy mondjuk egy nőgyógyászati vizsgálatnál most nem csak arra gondolok, akik tanulnak, mert nyilván az még valamennyire megindokolható. Ugye, akik ilyen medikák, vagy aha, medikusok, igen, akik így igen. Jönnek, mennek, és akkor ők is így nézelődnek. De hogy közben például bejön egy asszisztens, vagy bejön egy másik orvos, miközben a nőket ott műtik, ott közben megbeszélnek dolgokat, kimennek? És ez így mindennapos az egészségügyben? Ez is benne van, az nem tudom, hogy egy nőt az mondjuk mennyire bánt, hogy már, hát biztos kellemetlen, mert ugye a másik igen. Orvos nyilván azért jön, mert fontos dolga van. De akkor se jöjjön be. Igen. Egy-két kis szemelvény, hogy mik történtek. Vajudás közben például egy olvasóhoz bejött egy munkás, aki a kézi papírtörlőt szerelte fel. Előtte könyörögtek, hogy a nővére hadd jöhessen be, hogy egy kicsit támogassa, őt nem engedték be. Vajudás közben a kézi papírtörlőt felszerelték. Gratulálok. Igen. Urológián egy férfi olvasó azt írta, hogy 5 nő előtt kellett egy szál levetkőznie, és azonnal leadott 2 kilót, annyira kellemetlen volt. Egészségügyben dolgozók meséltek arról, hogy kimentek a kórteremből, és ott röhögtek a betegek nemi szervének méretén. Nagyon aranyosak vagytok. De akkor ezt másik beteg meghallotta. Na most ezután... Ezt másik beteg meghallotta, ez mennyire kemény, gondolj bele. Ezután hogy mész be, hogy mikor kijött a teljes orvosi gárda, vagy asszisztensi gárda, életre és azon röhögnek, hogy mekkora a fütyid. Hát gratulálok. Igen, mert ha még gratulálva susmognak a hátad. Gyerekek, láttátok a ketteskét? A ketteskének nézzetek alá. Ha ez lenne otthon is, te. Az úgy jó. Na de ha láttátok, hogy mennyire... Igen. Biztos, hogy megalázol, és nem is tudom, hogy tud. Tehát, hogy igazából nem is akarsz, vagy nem is mersz mit tenni, mert kiszolgáltatott helyzetben vagy, fekszel fent egy asztalon, és te azért jöttél, hogy meggyógyulj. Igen, többenet. Egy 28 éves budapesti olvasó leírta, hogy hátulgomboros steril hálóimben vitték a műtétbe. A műtétre helyi érzésteremtés után 2 műtős fiú kezdte el szoros fáslival betekergetni mindkét lábát, egészen combig, úgyhogy közben a bugyit levetették róla, és premier plánban dolgoztak. Egy lábúj műtét miatt teljesen messzelenre kellett vetköznie fiatal nőként, azt mondták a sterilitás miatt. Azért ezek mennyire kemény dolgok, nem? Tehát a lábujjadat műtik, és nem lehet rajtad bugyi, nem áll. Igen. De fogorvosnál se vetkőzöm le. 30 éves jogásznő a nőgyógyásznál, a vizsgálóasztalon feküdt, hüvei vizsgálatot végeztek nála, közben kulccsal benyitott a rendelőbe egy műtős fiú. Körbenézett, kérdezett valamit, ő magára húzta gyorsan a ruhát, ugye hát, így próbálta lerántani, az asszisztensnő erre visszarántotta a ruhadarabot, és ráförmett, hogy maradjon nyugton. A doktornő ismerte fel a helyzetet, és kiküldte a vizsgálóból a műtős fiút. De ezt, a Jézusom! Azért ezek nekünk férfiaknak mennyivel könnyebb ez, nem? Hát azért mondjuk a... Az urológián csak egy ember van. Hát kivéve ott, ugye? Tudnék mesélni. Kivéve az előbbi eset, amikor a teljes szakaszisztensi gárda ott volt. Pénteken urológián voltam. Most jó volt? A disznótor előtt? Ha nem lennék ismert, elmondanám. De ezt majd elmesélem, megírja a bulvár sajtó, az a baj. Rádió műsorban vicces lenne elmondani. De az a baj, hogy ott visszaolvasom már kevésbé. Új orvos? Jóba új lettünk. Orvos. Nincsenek titkaink. Azt gondolom, hogy szerintem szenteste. Nem, ott, neked ott... nincs titkod. Ő neki még van titka, igen. Szerintem szenteste ott lehet. Tehát, hogy... Néhány családtaggal nem vagyok ennyire belsőséges viszonyban, mint az urológussal. Csodás. De hál' Isten nem volt nővér. Neked, Gyuli, mi volt? Én már szülni nem tudok közönség nélkül. Te már csak úgy szülsz? Én már csak tényleg? De mi az volt? Az első alkalommal, amikor a Milán született, akkor meleg hullám jött, tehát mindenki akkor szült meg. Ja, igen, jó. Meleg fontos. Jó, igen, félreértettem, igen. És miközben vajuttam, pontosabban amikor már jöttek a tolófájások, akkor azt láttam, hogy a szemem sarkában azt láttam, hogy ott áll a takarítónő a domestosos flakonnal, mert hogy az ajtóban már állt a következő anyuka, aki már szült volna. Hát biztonság legyen. Hát persze, hát ez kell. A második alkalommal... De te toltad ki a gyereket, és már jöttek volna takarítani? Hát igen, ott már állt. Szexi. Igen, ott kap
kapaszkodott a csaj, és már lihegett a kapuban. A következő pedig... Anyuka, körbe törülhetem? Szüljön nyugodtan. Csináljon, ez a volt a igen, magát. Ez nőként azért ez sokkal keményebb, mint pasiként. A második alkalommal meg akkor medikáim voltak. Akkor már, amikor a hamut is mamunak mondtam, akkor... De megkérdezték, hogy jöhetnek? Hát úgy, akkor már mindegy volt, tehát akkor jött elém az orvos azzal, hogy anyuka zavarná-e, hogyha bejönne három medinka, amikor már sekképp se hang nem volt, akkor csak annyit tudta, hogy semmi baj nincsen, és akkor beállt három halára várt medika a sarokba, és végignézték, ahogy én megszülök. Ketten elájultak közülük. Nem, annyit mondott nekik az orvos, hogy nagyon vajudik, nagyon fáj neki, ne szóljanak hozzá. Úgyhogy igazából nem volt túl nagy truváj, álltak benne, néha kinéztem rájuk, néztek nagy szemekkel, de nem szóltak hozzám, tehát különösebben nem volt zavaró. De ilyenkor te kizavarhatod őket? Elvileg kizavarhattál őket? Mondhatod, hogy menjenek neki, ki. Amikor én azt mondtam, hogy igen, mondhatod azt, hogy nem. De úgyis ugyanúgy értelmezik, tehát, maradnak. Mondhatod azt, hogy nem, de igazából nekem akkor már tök mindegy volt. Megalázónak érzed a helyzetet, így utólag, vagy akkor megalázó volt? Mert itt ugye nagyon sokan arról írnak ezen a bizonyos oldalon, hogy hát jó, ők értik, hogy akkor kell kézmosót cserélni, meg mindent. De hogy valahogy mégsem. Igen, hogy mégsem ez az a pillanat. Hát figyelj, ha most kellene itt felülnöm elétek, és megszülni egy gyereket. Picit mondjuk én meglepődnék, Júli, lehet, hogy jobban zavarba lennék, azért én egy fölcsicsülni, beterpeszteni, azt gondolom, hogy lennének kérdéseim. Akkor az egy rohadt sziki helyzet lenne, de ide ott, akkor ott, abban a pillanatban, ha engem kitesznek a körútra, és azt mondják, hogy anyuka szüljön, akkor azt mondom, hogy adjanak egy korlátot, amiben kapaszkodtak és szülök. Nyilván tehát, megszülön. Tök mindegy volt. Tehát ott akkor teljesen mindegy volt, de egyébként tudom, hogy vannak anyukák, akikettől olyan szinten feszülnek be, hogy leáll a szülés, tehát hogy nem tágul tovább. De nyilván ezt egy orvos látja, vagy tudja, vagy nagyjából érzi, hogy kik azok az anyukák, akikhez be lehet ereszteni mondjuk egy medika csoportot. Katéterezése várom, mesztelenül feküdtem, mikor megjelent a TV2 stábja, írja Zsú. Istenem. Az aktívtól vagyunk. Amikor majd katéterezik a húgycsövemet. Istenem. Csak ne akkor jöjjenek a medikák. Én ettől félek. Elnézést Balázs, egy katétert kell berakni, hiszen nem sokára toljuk be a műtétbe. És hát hagyd adja akkor át ezt a fiatal és tanuló csoportnak, hagyd gyakorlatozzanak. Tudjuk magáról, hogy milyen megértő férfi. Hallottuk adásban, na! Zsófi, Zsuzsika, Bianca, ki az első? Ki próbálja meg berakni a Balázsba a katétert? Atyaisten, csak esznek, könyörgöm. Azért rengeteg ilyen van. Van egy olyan gyakorlat, hogy méhszájtágítás, tehát a doktor úr széthúzza a méhszáját, és ezzel felgyorsítja a szülés folyamatát. Uh-huh. Ez egy rettenetesen fájdalmas, és hát nagyon pocsát. De ki más csinálta neked, vagy szóltak? Hogy... Nem, a doktor úr csinálta, csak közben telefonált. Telefonált? Igen. De hát így volt, így a füle alatt, így a vállával itt szoratotta, így közben fogta a combomot, a másikkal tágította. Atyai. És miről dumáltak? Hát figyelj, én akkor vegyél eurót. Nagyon jó a forint, most gyerekek, vegyetek eurót. Valami családi dolog volt, viszonylag gyorsan lezártam, mert szerintem nem hallottam, mert annyira nyögtem, de szóval, hát ez... Atyaisten. Na jó, várunk hallgatói tapasztalatokat, jó? Kivel mi történt, mit csinált az orvos, ki jött be, mit csináltak éppen vele, hol feküdt, mennyi ruha volt rajta, és ki volt a nézelődő, vagy ki volt a kukkoló. SMS számunk 06 70 645 00 jövünk a hírek után. Ez itt a Morning Show. 3:49 volt pontosan, 3 perccel hello mindenkinek, jó reggelt. Arról beszélgettünk itt a hírek előtt, Isten meg fog fulladni, hogy az ember orvoshoz megy, akkor milyen élmények érik. Ugye egy napilap összeszedte azon megalázó eseteket, amit ugye átéltek a betegek, hogy kit, hogy bámultak, kinek, mikor, már az orvosnak szólalt meg a telefonja, hagyta ott a műtőt, az operációt, szülés közben, fogászati műtétek közben, fekve a műtőasztalon, miket élsz át. És hát Júli is mondott érdekes történeteket, hogy vele mit csinálnak. Bejött egy kisebb csoport, szétnéztek odakint, odabent, amit igen. Láttak. Kicsit körbenéztek, igen. Itt van velünk Kati. Hello, Kati, jó reggelt! Sziasztok! Hello! Na, veled mi történt? Hát én az első terhességemnél úgy voltam, hogy a vizsgálóba 10 tanulót hozott be egy másik orvosvizsgálat közben, és mondta, hogy hát ezt megnéznék ők is, hogy is működik a vizsgálat. De ez ultrahang volt? Ultrahangos nem, vizsgálat? Nem, ez egy terhességi nőgyógyászati vizsgálat. Hát terhességi nőgyógyászati vizsgálat, 10 tanulóban. Tehát fekszel az asztalon, szétett ugye, lábak, ugye arról nincs semmi. Így van, és akkor jön a 10 tanuló egy ilyen picike kis vizsgálóban, mert persze ezek a vizsgálók nem túl nagyok. És hát ott fekszel.
miközben majdnem velem egykorú tanulók nézegetnek. Hát és ez még a szerencsése, mert legalább tanulók, nem? Tehát még talán azt gondolja az ember, hogy nem annyira öncélú, mint amikor a takarítónő jön be, vagy egy ott dolgozó, hát, vagy igen. Munkásember. Nekem a szülésem is ugyanilyen érdekes volt, mert egy nagyon fiatal orvosnál szültem, és így úgy döntött az idősebbi kollégája, hogy hát neki ott kéne lenni, és ő viccet mesélt, miközben én a gyerekemet toltam ki, és mondta, hogy nem figyel rám. Hát valahogy nem. És mondtam, hogy nem emlékszem egy mondatra se a viccből. Tehát azt tudom, hogy viccet mesélt, és nagyon megsértődött, hogy nem röhögök, de nem emlékszem erre. Igen, de hát még lehet próbált oldani a hangulatot kicsit. Igen. A második terhességem is nagyon ugyanígy érdekes volt, ott az másik kórházban történt, és az összes szülésznőgyógyász bejött a vizsgálóba, és az én nőgyógyászom nagyon büszke volt, mert ő megmutathatta, hogy az első szülésemnél nekem egy plasztikai varratom van, és ez nem látszik. És ezt így megvizsgált az összes szülésznőgyógyász. Atyaisten. Tehát úgy Atyaisten. Jól megnézték, hogy biztos-e, hogy nem látszik ez a varratom. Igen, hát ez szörnyen megalázó tud lenni. De persze. Légy büszke nekik magadra, ez természetes. Ilyet senki nem tud nekik mutatni, csak te egyedül. Igen, én voltam az első, akit ilyet láttak. Ott abban a helyzetben nagyon kellemetlen, utólag vicces. De hát utólag nyilván az ember már máshogy gondol rá, persze. Persze. Kati, köszi, hogy elmondtad. Nincs. Köszi, ciao. Sziasztok. Haveromnak kullancs a heréjém. Doki még a feleségét is áthívta a szomszédból, hogy ezt látni kell. Mindenki együtt nevetett. Gondolom ő is. Műtét előtt le kellett venni minden ruhadarabot, írja egy másik hallgató, és rámadtak egy köpenyt. Ezzel csak az a baj, hogy 2 méter magas vagyok, úgyhogy a fél kórház látta a farkamat, amikor végigtoltak a kórházi ágyon. Nem, végigtoltak a fél kórházon egy tolókocsiban, írja Dani. Nekem sérvműtét közben keresték meg az eljegyzési gyűrűjét az asszisztensnek. 5 keresték a gyűrűt, én pedig az asztalon nevettem, majd sírtam, mikor nem lett meg. Írja nekünk Scooter. Jó, hogy nem benned keresték. Igen, azért amikor tényleg egy lábműtétet hajtanak végre úgy, hogy te mesztelen vagy. Azt te széles látókörű férfi vagy, egy kézműtétnél miért kell mesztelennek lenni? Itt valaki írt, de... A sterilitás miatt. Aha. Tehát, hogy nem vihetsz be utcai ruhát, még semmit. Sterilitás. Urológia, fekszem az ágyon vesekővel, a reggeli vizit létszáma, a doki, 2 nővér és 4 medika. Lerántja a dokit a takarót rólam, és mondja, na látják, itt egy nagy hereviszér. Közelebb jöttek szemlélődni. A doki mondta, hogy legyek szíves, emeljen meg kicsit, szerintetek. Jó, de igen, de ez még azért egy kórházba bele kell, hogy férjen, tehát valahol nekik ezt meg kell tanulni. Az eset megtörtént, a hölgy nőgyógyásznál az orvos a méhnyakat vizsgálja, 2 ujjal bent van már, mikor megszólal a telefonja. A hívó egy utcát keres és útbaigazítást kér. Az orvosom mondja, mész előre és az első kereszteződésre jobbra, majd bemész a körforgalomba, utána balra, majd ismét jobbra. Szerintetek? Kérdezi egy hallgató. Akkor a másik kezével, amiben van mutogat is. Igen. Mész előre, itt jobbra. Amikor én szültem, a vajudásom közepén bejött egy másik nőgyógyász, ebédelni hívta az én fogadott orvosomat, aki elutasította a meghívást. A doki erre leült a lábam közé, megvizsgált, majd elvégezte a gátmetszést, amit még nem kellett volna. Azóta is ott maradt a heg. Cuki. Azt mondták, ha zavar, plastikáztassam. Írja egy hallgató. Ügyes. Atyaisten. Igen, és innentől kezdve gáz, amikor már most ténylegesen neki baja lett ebből, hogy ott az orvos eldumálta az időt a másikkal. És akkor megcsináltak. Ebéd, hát most nem köszönöm még ezt a gátmestést, megcsinálom, de nem most, később kellett volna. Puf. Igen. Röntgenre mentem elsőnek, egy fiú volt bent, utána 5 röntgenes fiú próbálta leszedni rólam a melltartót, nyakmerevítőm volt, és mikor az egyik mellem szabadon volt, akkor kezdtek el vitatkozni, hogy ki veszi le a másik oldalról a ruhát. Atyaisten. Figyelj, Atyaisten. Megint nézd a jót benne, hogy egy jó nő vagy. 5 férfi volt rád kíváncsi. 5. Mert nyilván egy is lett ott volna. Kérdés, hogy ilyenkor lehet-e jó nő. Annyira szép a mellem, hogy 5 kíváncsiak rá. Igen. Nem szólhatsz ilyenkor, vagy nem De szólni. Nyilván, csak annyira meg vagy illetődve, meg ki vagy szolgáltatva, meg túl lennél rajta, hogy gondolom itt a konfliktus az, amit a legkevésbé keresel ilyenkor, igaz. Nem? Tehát inkább ne tudjuk le. 4 menjenek meg ki, mert egy férfi is le tudja venni a melltartómat, úgy emlékszem. Igen. Amikor szültem, pont műszakváltás volt, így a dokimon kívül minden szülésnő és minden érkező doki megpróbált tágítani, így több férfival volt kapcsolatom, mint egész életemben. Urológián nyitott ajtónál mogyoroztak, az egész folyosó látta, írja Zoli.
Hasi ultrahangnál fiatal doktornő néhány tanulónak magyarázott, jókat nevetve, mulatva a vesém májam formáján, mintha ott se lennék. Nagyon megalázó volt, írja Évi. De vannak kemény. Mit tette arról, hogy hogy néz ki a vesét? Igen. Vakbélműtéten volt, nővér borotvált, közben tanulóknak magyarázott, egy idő után szóltam, elengedheti a cerkát, megáll az már magától is. Na ez jó. Ez jó. Szülés után varrás közben a lámpába jöttek ketten izzót cserélni. Mivel szép szülés volt, én már csak mosolyogtam. Írja egy hallgató. De nem mond nekem, hogy nem tudatosan igen, jönnek. Nem, nem tudsz később jönni, de hogy nyilván tudatosan. Hát már csak ha benyitsz és látod, hogy ott fekszik fönn valaki, és nem életbevágó az, amit csinálsz, hát visszajövök 5 perc múlva. Igen, persze. Ozdon epidurálás közben politizált az orvos a tímmel. De jó, de legalább ha beszélgetnek, az még azért nem annyira, nem? Meg akkor tudod, hogy nincs baj. Igen. Mert egyébként ugye megy az ordítás, hogy vérzik, tampont, szikét. Igen, és itt van egy nagyon kemény. Sziasztok, sérvműtétem volt 17 évesen. A műtős fiú szárazon borotvált a hideg folyosón a takarítónő társaságával. A mama mit keresett? A mama kicsit oda ment a lepattanóra a mama. Hát a mama már nem lát sűrűn ilyet. Finoman ott borotválnak a folyosón. Atya Isten. Na, hát körülbelül ilyen típusú SMS-ek jöttek, köszönjük szépen. Az ő kezükben vagyunk. Az ő kezükben vagyunk mindannyian. Hát pláne aztán meg tudod, a magyar egészségügy az meg olyan, hogy sokszor nem is azért, mert hogy nem figyelnek oda, hanem nincs máshol hely, nincs más, aki megcsinálja, gyorsan kell, nincs rá idő, nincs rá pénz, nem? Tehát szörnyen kiszolgáltatott vagy. Essünk túl rajta, mindegy, nézzétek. Igen. Na jó van. Oké, már is itt van a játékos, akivel hármas ugrás játszunk. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggel! Sziasztok, Tibi vagyok. Hello Tibi! Hello. Tibi, mi újság? Hallgattál minket? Persze, van is sztorim. Na, kettő is. Röviden az egyiket mondd el nekünk, mi történt. Jó, hát akkor az elsőt, a nyelveset. A lényeg az, hogy egy gyógyszer mellékhatása miatt annyira bedagadt a nyelve, hogy elkezdte kitolni magát a számból. És hát, ha lett volna barátnőm, akkor az nagyon örült volna, mert simán megnyaltam a homlokomat, mindenféle gond nélkül. És a lényeg az, hogy elmentem ugye azonnal az ügyeletre, és ott miközben a doki szívta fel az ellenszert, még telefonált egyet, hogy lehívja a rezidenseket, mert hogy ilyet még nem látta. Uh-huh. És most gondold el, hogy ott áll 10 arc veled szembe, te fuldokolsz, mert már lila volt a nyelven minden, gőzsbe rándultam, és ilyen 5 centiről nézik, ahogy kapálózik a nyelven. És mondtad, oké, hogy nyugi, nem fogsz megfulladni, tarts ki, én meg hívok. Nem, azt mondta, hogy 5 perc múlva égemetszést kéne végezni, de ezt meg kell nézni mindenképpen. Jézus! Örüljön, ha van még 5 perc, Mária. Addig hadd nézegessük. Hát igen, csak tudod, mikor ennyit ott mondani, hogy add már a gyógyszer, az nem a legjobb. Igen, ott állt egy kicsit fel, legalább egy kálciumot adott volna, vagy valamit, igen. Hát sem, utána kaptam még 2 szanaxot is, mert annyira kikészültem idegileg, hogy nem bírtam lenyugodni, mert utána azért nem hagyta abban a nyelvom rángatózás, mert ideges lettem nagyon. Atya Isten, megértem. Na jó van, Tibi. Nézzük a kérdéseket, jó? János, itt lenne megkérdezni, milyen. Kíváncsi, hogy milyen kérdéseket hagyott itt. Hát keményeket, mindig. Hát annyira nem vészes egyébként, nem vészes. Mehetünk? Mehetünk, persze. Jó, itt szól az első kérdés dedikált nyakba akasztóért. Melyik világhírű brit rock együttes albuma a The Wall? Pink Floyd. Így van. Pink Floyd, The Wall, így van. Mehetünk tovább? Persze, menjünk. Így szól a második kérdés dedikált szatyorért. Hogy nevezik a megkövesedett fenyőgyantát? Borostyán. Így van. Na, mi legyen a harmadik kérdése? Hát, ilyenkor szokott jönni a kérdés. Mennyire nehéz. Mi a témakör? Történelem. Óha, abból jó voltam, 2-es. Az elég. Hát, akkor lehet, hogy meg kéne állni. Igen, azt mondod. Hát, ha nem vagy ötöriből. Ki lehet logikázni? Szerintem... A fenébe, menjen. Nem számít. Mindig ez. Jó, nézzük meg hát, ha. A Balázs szólt, csak mondom, hogy áll. Jó, köszönöm szépen, igen. Itt szól a harmadik kérdés dedikált sapkáid. Melyik egyiptomi kikötőváros elnevezése és alapítása fűződik Nagy Sándor nevéhez? Egyiptomi kikötőváros Nagy Sándor nevéhez. Nagy Sándor. Nem mondtam, hogy meg kellett volna állni. Hát igen, tudom, utólag már könnyű. Nagy Sándor. Alexand... Nem. Nem tudom. Na, de most mit mondtál?
Alexandria, azt mondtam. Alexandria? Igen. Már most készültünk egy gombat. Jó Isten. Már nyomtam volna a vesztes gombot. Atya Isten. Hát Sándor Alexandros. Igen, onnan ugrott be. Ezért mondtam, hogy ki lehet logikázni. Igen. Hát igen. Alexandria. Oké, köszi szépen. Oké. Ügyes voltál, Tibi, megvan az ajándékcsomag, és dedikáljuk is neked, jó? Oké, rendben, köszi szépen. Ciao, hello. Sziasztok. Hello, hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-val. Készülj a következő megmérettetésre. 9 óra van pontosan, jönnek a hírek, aztán megyünk tovább, érkezik hozzánk az X-Faktor nyertese, ugye Danics Dóra, és jön a By The Way is. Jó sokan leszünk itt benne. Uh-huh. Hát majd keveset beszélnek. Igen. Velük folytatjuk a hírek után. 9 óra, 15 perccel. Hello, mindenkinek jó reggelt. Hello, Feri. Ső. Holnap már egy mondat még ehhez csatlakozik, a Hello Ferihez. Így van, kicsi Johnson is. Visszatér Little Johnson, megjön kipihenten, kisimulva, ő játszik, ő beszél, ő hozza a témát, 6-tól 10-ig hátradőlünk, szívarozunk, és óriás buli lesz végre. Virgin mohitókat szürcsölünk, jó? Ne legyen már Virgin. De miért lenne már Virgin? Persze. A sofőrszolgálat. Ő meg kipihenten 70-es cukor értékkel nagyon tolja. Csináljunk karácsony előtt egy olyan napot, amikor ezt tényleg megcsináljuk. Ahogy? Hogy azt mondjuk, hogy gyerekek, karácsonyi buli van, szoktak olyat csinálni, hogy munkaidőben van ez a buli, nálunk is munkaidőben van. Eliszogatunk hétre meg, vagy hogy három óra könnyed lazaság után. Hamar megalakulok, jó kedvű vagyok, ezt bebizonyítottam múlt héten is, amikor eltér a céges buli után jöttünk, hogy szeretek is inni, tudok is, egyre jobban bírom is, úgyhogy csak kiesnek dolgok, az a baj. Nem minden tiszta? Nem, képzeld el, elkezdtem öregedni. Tehát úgy tudok most már berúgni, hogy közben már nem emlékszem egy csomó mindenre. És másnap úgy folytattak volna néhány sztorit, amiről nem is tudtam, hogy szó volt. Tehát, hogy csak néztél. Csak néztem, hogy ezt most miért. Ezt dumáltuk. Igen, megettem. Tehát, hogy fura, régen mindenre emlékeztem. Na, Váci úton befelé a Peri magasságában, az Árpád út előtt a külső sávban lerobbant egy busz, a busz fent van a járdán, de a szervizes autó a sávban áll, így csak egy sávban lehet közlekedni, helyes kis dugó alakult ki, ilyen pozitív gondolat ez így ebben a formában, helyes kis dugó. Valaki szóljon a külső Váci úton előttem a belváros felé haladó fehér Nissan Qashqai vezetőjének, hogy kapcsolja ki a ködlámpát, mert mi meg vagyunk. De ő se fog jobban látni a dugóban. Köszi, Orzsi. Tök igaz. Egyébként pont ezen bosszankodtam reggel, hogy tényleg még mindig vannak emberek, akik nem tudják használni a ködlámpát, nem? Hát kint volt, érted az, hogy most benn nincs, attól még... És na de visszajelez a műszerfalon, elvileg a legtöbb autónál látnod kéne, hogy ég a ködlámpát, hát városba vedd már le. Hát igen, ez de mit nem kimegy a város másik oldalon, ott megint köd lesz, ott nem értitek, kell a lámpa. Jó is, az igen. 8-as főút Veszprémi szakaszán kb. 50 méter a látótávolság a köd miatt, mindenki menjen lassan, ez gázos írta nekünk, és a Szeremi úton befelé koc, emiatt hatalmas dugó. Na, By The Way, ugye? Többek között. És Danics Dóri érkezik hozzánk. Dóra, Dóri? Mi? A Dórák utálják a Dórit, a Dórik utálják a Dórát? Igen. Nóra, Nóri, Zsuzsa. Kriszti, Kriszta. Ezek mind. Balázs, hülye barom. Melyiket szereted? Hello, jobban? Srácok, hello, szevasztok, hello. Nézem ki, mennyire másnapos. Figyeljetek, az biztos, hogy kevesebb szék van, mint amennyien vagyunk, úgyhogy aki jól beszél, előlül, aki kevésbé beszél, de nagyon szép, az hátul áll. Jó? Hello, Dori. Ez a sor, te ülsz, te csaj vagy, te ülsz. Te neked mindenképpen beszélni kell. Hello, látom, még van, aki kajál is. Kajál. Igen, itt éppen rákcsának. Azt kérjük, hogy húzza mindenki majd igen. Oda jó közel a mikrofont, jó? Ahol ég, az már adásban van, ami adásban van, jó közel. Jó? Az mozog. Már egészen bekapva a mikrofon. Milyen volt a tegnap este, Dóra? Fú, eszméletlen jó volt a tegnap este. Már a bulira gondolok, aztán majd beszélünk a műsorról is. Volt valami nagy elhajlás? Annyira nem volt nagy elhajlás, pedig azt hittem, hogy így tényleg négy kézzel fogok hazaérni, de egyszerűen annyira boldog voltam, hogy nem, ez így nem működött. Hogy jól bírtad a töménye. Annyira jól bírtam, hogy teljesen észnél voltam egész éjszaka. Nagy stábuli van ilyenkor mindig a vége után, ugye? Akkor szokott lenni. Igen, hát a korábbi években ugye egy napos volt, tehát egy nap alatt ki is derült, hogy ki esett ki a hétvégék alkalmával, most pedig ugye két napos volt, tehát nekünk nem volt buli egyáltalán. Aha, semmi? Zárópa semmi? Semmi, és most a záróparti egyedül.
Na, fiúk, nagyon csöndeskék vagytok. Igen, sikerült egy kicsit megalakulni. Ki beszél? Ki van olyan állapotban? Tegnap ki mennyire rúgott be? Hol vannak a többiek? Még valami, nem vagytok itt teljesek, nem? Hát Szikita tegnap este folyamán valahol elvesztett. De ennyire? Igen, neki kicsit talán hosszabb sikerült, és nem tudom amúgy, hogy hol van. Valószínűleg kicsit hosszabb volt neki, vagy fáradtabb volt, vagy nem tudom, és nem igazán kelt fel. Ez jelenti azt, hogy felbomlott a csapat? Igen, sokáig. Tehát az első nap, az első interjú halmazra hárman érkeztek, azért az ciki. Ma valahogy olyan kedves kérdéseket kapunk. Most jöttünk a reggeli stúdiójából, és ott is bombáztak egy-két ilyen barátival. De na, nem. Mi volt? Somogyi, mit kérdezett? Hidd el, nem emlékszem. Nem emlékszel? Te még másnapos vagy, ahogy látom. Teljesen jó állapotban vagyok. Én nem hiszem alkoholt alapvetően. Ez a puszta fáradtság, viszont jó állapotban leszek, mire estére felébredek. Hát azt látom, már most is keresed a szavakat. Na, mennyire hittél benne, hogy megnyerheted, Dóra? Így, amikor kínáltál, és mondjuk mikor már tudtad, hogy a fiúk lesznek az ellenfelek a vasárnapi döntőben? Mi járt a fejedben? Nem is tudom. Én nem a győzelemre gondoltam, hanem arra, hogy énekelni fogok, és ezzel a csodálatos csapattal énekelhetem a finálét végig. És én csak annyit akartam így belül, hogy ne legyen az bennem, hogy valami hiányérzet, hogy nem jól csináltam valamit, hogy valamit elrontottam, vagy ilyesmi, hanem próbáltam csupán szívből énekelni. Jó, ez aranyos volt, és akkor most jöhet az őszinte. Igen. Hagyjuk a tiszteletköröket, igen, nagyon kedves volt. Nem. Tehát arra mondod, hogy te ne roncs el semmit, aztán a többi az majd a nézőkön múlik, nem? Tehát, hogy neked legyen igen, teljes tehát, a produkció. Én azt tudja mondani magamnak, hogy én megtettem mindent. Az elég önbizalmat adott, hogy te úgy mentél végig az egész X-faktoron, hogy egyszer se voltál párbajon? Az jelent valamit? Fú, nem tudom, biztos jelent. Hát hogy ne jelentene? Annyira jó. Annyira köszönöm az embereknek, annyira komoly az, hogy nem kellett ilyet csinálnom, és én annyira kis érzékeny lelkületű leányzó voltam, és talán vagyok is, csak megerősödtem közben egy kicsit, hogy lehet, hogy én nem bírtam volna egy ilyen párbajt, mert mindenki azt mondja, hogy hú, de megerősödtem meg, nem tudom. Én nem biztos, hogy megerősödtem volna tőle. Uh-huh. Na, ha már párbaj, akkor a fiúknak viszont volt, ugye? És volt vesztett is ráadásul. Azóta kaptatok már egy csomó ilyen visszajelzést, hogy ez milyen dolog, hogy ti tulajdonképpen egyszer kiestetek, most meg ott álltatok a döntőben. Jó, most hogy mindenki kapja be. Na, beszélj. Adjál nekik, lehet. Nem, nagyon baráti a viszony mindenkivel. Azt hiszem pár nappal ezelőtt volt itt valaki, aki erről már beszélt korábban, hogy nekünk mennyire van keresni valunk a döntőben, vagy sem. Minek után mi visszakerültünk a műsorban, hála Bozsek Márk visszalépésének, aki amúgy nagyszerű ember. Így meg főleg. Igen, így meg pláne. Igen, mondjad. Igen, folytatnám. Az emberek utána folyamatosan bizalmat szavaztak nekünk, és nem kellett még egyszer párbajozni, szerintem egy nagyszerű dolog, és eljutni ideig a döntőig, szintén egy olyan életélmény és élettapasztalat, ami nem sokaknak adatik meg, és nagyon nagy dolog volt Dórival ezt végigcsinálni, és Frankó volt vele duettezni ott a legvégén. Mi volt a kérdés? Ennyi, mindent válaszoltál mindenre. Tulajdonképpen megválaszoltál mindent. Srácok, mi volt a fődíj? Mit kaptál, Dóri? Utazás, kétszemélyes utazás, ugye? Igen. Kaptam. Nálatok, bocsánat, nálatok azt hogy osztottátok volna, ki ment volna el, ha mondjuk esetleg nyerte, ki ment volna el a két fős utazással? Mert ugye ez volt. Ki az a kettő, ezt így leosztottátok, hogy ki viszi ezt, ki viszi azt? Az elején poénkodtunk ezzel, aztán igazából megbeszéltük, hogy nyilván a megnyert pénzből ezt kipótolnánk, és akkor úgy mennénk el négyen. Ja, hogy összedobtátok volna. Persze. Aha. Úgy van, havi 1 millió, ugye? És abból futott volna még két jegyet. Hogyne. A Szikorában mi történt a döntőben? Miért nem borotválkozott? Valami kampány, vagy odát, vagy fogadás, vagy mi volt? Ezt láttam rajta, hogy ő elhagyta a borotvágy, de hogy az miért volt? Nem tudtam a sztoriát, nem ismertem. Én is gondolkodom. És szúrt-e, hogy összepuszít benneteket a végén? Nem tudom azt, hogy mennyire ismeri ezeket a focista hagyományokat, de van az a focista hagyomány, ugyebár, hogy meccsről sosem borotválkozunk meccsnapon, és talán ez, de nem tudom. Mondjuk akkor gyorsan nő a szőre. Vasárnap konkrétan szakállás volt. Dóra, a geszti, miután kiderült ugye, hogy te nyerted, meg hát ő is egy picit, nyilván ezt magának is tudja, térre borult előtted, és ott egy pillanatra betolták a mikrofonját, nem tudom, megvan-e nektek ez a kép, hogy csókogatja a kezedet össze-vissza. Hát, mint egy szenilis óvodás, bocs Péter, de tényleg ez volt. Miket mondott ott?
egyáltalán nem emlékszem rá, hogy miket mondott. Fogalmam nincs. Addigra már annyira részeg voltam. Olyan... Minden volt. Nem, tényleg annyira eufórikus állapotban voltam, csak ott ledobáltam a cipőmet, meg nem tudom, hogy mit mondott ott, csak üvöltözött szerintem, meg én meg sikítoztam. Ennyit. Ti csapatban indultatok, vagy a mentorházban, ott a színházban titeket így összeraktak? Én arra már nem emlékszem, hogy nyáron volt. Ez hogy volt? Na, már tavaly? Vagy nem, idén, hogy ti csapatként jöttetek, ugye? Csapatként, mert tavaly még úgy csináltak csapatot, hogy sokszor összeraktak valakit igen, csapatban. Igen, a tavalyi táborban ismerkedtünk meg úgy igazából egymással, és amikor ugye nekünk véget ért akkor a verseny, akkor Oliver fogta magát, felhívott engem, felhívott Bencét, és igazából kéztervekkel állt elénk, hogy szeretne egy ilyen csapatot csinálni, és hogy egy életre szóló karriert szeretne befutni. Magyarul nem az X-faktorra állt össze a csapat. Uh-huh. Az X-faktor egy nagyon-nagyon nagy lehetőség volt nekünk, aminek úgy érzem, hogy minden egyes részét, minden egyes percét kihasználtuk ahhoz, hogy egyengetni tudjuk az utunkat. De azt gondolom, ti se gondoltátok, hogy eddig mentek, nem? Már hogy döntőig. Szerintem, aki nem hiszi el, hogy ezt akár meg is nyerheti, ez nem indul el. Uh-huh. De mondjuk a kiesés után úgy értem, hogy amikor ugye megtörtént a kiesés. A versenyből eszembe se jutott, akkor már nem nagyon. Akkor már fene se gondolt arra, hogy döntőig mentek. Most, hogy így akkor tévében megnézem, megnyerem az jó lesz, majd nem itt leszünk be akkor már. Te mindig ilyen nagy dumás vagy? Bence, te mind be nem állasz el, mi? Én folyamatosan beszélek, főleg te most. Te mennyi idős vagy, Bence? Én most leszek 20 éves. 20 éves, te jó Isten. Te hát jó igen. Isten. Szalad az idő. Mit ittál, Bence, tegnap? Lekamuzzál, őszintén mondom. Szörnyen másnapos vagy. Megkínáltak egy pohár pezsgővel. Nem vagyok másnapos, csak nem aludtam egy darab percet sem. Jó, de hát ez ilyenkor benne van. Hát ez hozzá kell szokni. Én tök vidám vagyok, csak azért nem akartam beszélni, mert nincsen hangom, és ezt bár mondjuk én már egy kicsit mélyebb frekvencián beszélek is, talán vállalhatóbb is a hangom is. Te vagy az, aki fogytál közben, valakire hallottam tegnap, vagy tegnap, mert valamelyik műsorvezető rákérdezett, hogy mennyit fogytál, azt te vagy, Bence? Azt mondják. Hát a többiek nem tudják megerősíteni, mi? De akkor tényleg látszik, mert akkor ennyire már nem vagyok ilyen kövérkés, vagy... Nem, olyan kis puffibb volt az arcod, de most ugye egy kicsit úgy kezdesz szákásodni. Jó lett vágva a haja. Igen, jó lett. Nem is, de... Jó lett. Na Dori, mi a következő ilyenkor? Jönnek a dalok, dalszerzők? Vagy ilyenkor nyilván még egy kicsit friss a kérdés, de hogy van már egy kész koncepció? Vagy beszéltél a Gesztivel erről, hogy mi lesz? Tegnap éjszaka beszélgettünk már egy-két dologról, de ez még nem kristályosodott ki. Első körben szeretnék aludni 4-5 napot. Hetet. Igen, jogos. És megálmodni azt, hogy mi a következő lépés. Úgyis, de igazából nyilván el kell kezdeni dolgozni, és el kell kezdeni gondolkozni, hogy mi legyen az első kis zene, amit összehozunk. De mit tudom, popzene, vagy színház, vagy nem tudom, tehát, hogy valamerre tendálás, vagy ez még ezért nagyon friss? Ez még friss. Uh-huh. De a Geszti felajánlotta, hogy írj jó dalt. Remélem. Hát a Geszti már legalább 4 dalt írt, amiből 3-at visszadobtam, és a negyediknél még ott tartok, mert annyi ideje volt egyébként az X alatt, hogy így közbeírogatott dalokat. Nyilván nem, persze. Te kivel fogsz menni az utazásra, az titkos? Nem tudom még, hogy kivel megyek. Igaz, hogy most itt mellettem Oli nagyon jelentkezik. Oli nagyon integet, igen. De... Be szeretném jelenteni, hogy mi, mint a korábbi Instagram fotók után, mi együtt vagyunk, igen, és romantikus nászútra utazunk, miután az első gyerekünk megszületett. Köszönöm. Hova mész? Hova szól az út? Hova mentek? Mexikóba. Mexikó! Veszek egy szombrérót! Egy dunakilítése rossz, egy dunakilítése szar, de azért egy Mexikó azért az. Mennyi? 10 nap? 2 hét? Mennyi időre mentek? Fogalmam sincs, és nem tudom, hogy mikor megyek, meg ilyenek. Jó, hát figyelj, neked most itt sodrodnod kell. Igen, mész most interjúk, ahova visztek, innen mentek tovább egy másik interjúra, tehát most ilyen rángatási időszak jön. A srácokra leszek kíváncsi egyébként, hogy mennyire állják meg a helyüket, meg mennyire van igény. Most azért ezek a fiú csapatok, ezek így külföldiek nálunk újra mennek. De van egy-kettő. Nálunk? Nem, már nem Magyarországon, hanem így külföldi igen. Trendek alapján azért ez most megint egy ilyen, menő dolog kezd lenni. De miért nem így van? Hát most a fiú csapatok így megint azért így mennek külföldön. Van egy-két zenekar, akik most így, mintha egy kicsit ilyen, nem tudom, újra ilyen reneszánszát élnék a fiú csapatok, nem?
De. De igen, majd elválaszolok, hagyjad aludj tovább. Srácok, nektek NSYNC, Backstreet Boys, mi a kedvenc, kin nevelkedtetek? Hm? Ti már kicsit fiatalabbak vagytok, ti milyen zenét hallgattatok, mind nőttetek föl, hogy mi volt a kedvenc? Nem. Óriási, hálás riportalanyok vagytok egyébként. Tehát, tudom, ha igazából... tudtuk volna, hogy ennyire frissek vagytok, akkor holnap hívunk benneteket, mondja? Hát igazából egyikünk se nőtt fel ilyen fiúcsapatokon, szóval mi soha nem akartunk leutánozni senkit, hanem mindig is azt szerettük volna, most egy közhelyesen hangzik, hogy meglegyen a saját stílusunk, meglegyen az, hogy azért szeretnek minket, mert olyanok vagyunk, amilyenek. Uh-huh. Nem olyanok vagyunk, mint mások. És ezt szeretnénk megtartani. De azért, hogyha... Na nézd, beszél, Feri. De azért azt szeretném ezt hozzáfűzni, hogyha valakit leutánozhatnék, akkor a TXX-et azt leutánoznám, mert akkor azért megveregetném a vállamat, hogy uh-huh. Barátom, te jó vagy. Szép jó. Ezt az asztalos produkciót, ezt kitaláltak, ez egy nagyon eredeti dolog volt, ez tetszett. Hogy nem újra bejöttetek, eltáncoltatok nagyon vidáman zsűri örömkönnyekbe, hogy hú de vidám, hú de jó, hanem volt benne egy kis húzás, ez nagyon jó ötlet volt. Szerintem nem asztalokkal, de még annó az őskor környékén pár ősember így előkapott pár követ, meg ilyen dolgokat, és elkezdték csapkodni vele a falat, meg ilyeneket. Így jött ez a ritmus dolog. És ezt tovább, ez idővel tovább fejlesztették. Ötödikes törikönyvbe ugrott? Vagy nem, ez idővel tovább fejlesztették szerintem poharakkal, asztalakkal, hogy egy kicsit modernebb legyen a sztori, és elkezdtek rá kornyikálni, de szerintem jó sztori. Na, nem szóval, hogy kinek rossz. A... Köszönöm szépen, ez nagyon hasznos hozzászólás volt. Kinek az ötlete volt, ez kitalálta ki, hogy egy ilyen produkciót csináljátok. Pontosan. Hogyha mondanom kéne, akkor azt mondanám, hogy Sziki volt az, aki, uh-huh. aki rátalált erre. De hát Sziki eltűnt, szóval nem mondjuk. De hát Sziki nincs itt, úgyhogy nem ő találta, hanem mi. És igazából így onnantól kezdve végig egy közös projekt volt, nem az volt, hogy egy ember ott volt, és akkor kiosztotta, hogy ki mit csinál, hanem közösen. Mindannyian egyből a dal és a produkciónak a rajongóivá váltunk. Milyen hasznosat tud ilyenkor mondani még a mentor, mondjuk egy szombat este Dóri, a Geszti vagy akár a Szikora, egy kíváncsi ők, hogy még egy vasárnapi döntő előtt, így mit tud még mondani? Fú, hát én egy kicsit megzuhantam vasárnap, én ott nagyon egy olyan izgalom volt rajta, meg egy olyan feszültség, hogy én a győztes dalnak a próbájára egy kicsit elsírtam ott magam, mert nem nagyon tudtam, hogy most mi lesz velem. Aztán, amikor már így teljesen kész voltam ruhában, sminkben, hajban, minden, akkor a Péter leült velem is, és így csak annyit mondott, hogy képzeljem el azt, hogy volt egy repülőút, aminél most csak a landolásnál vagyunk, és hogy szépen lendületesen, de elegánsan kell landolni, és hogy ezt képzeljem el, amikor kimegyek a színpadra, és azt hiszem, hogy ez is annyit segített nekem, hogy ez a pár mondat, hogy így helyre rakja az agyamat, és ne arra koncentráljak, hogy Jézusom, mi van, Úristen, félek, ilyesmi, hanem arra, ami a feladatom, hogy uh-huh. énekelek, és kimegyek, és csinálom. És az Szikora mit mondott nektek, srácok? Kíváncsiak. Robi. Még Robit ismerem egy ideje, tehát kíváncsiak, hogy mi volt vasárnap színpadrépés előtt, vagy szombat este, amikor kiderült, hogy döntőbe vagytok, hogy mi olyat tud még mondani. Hát az a jó Robiban, hogy alapból egy megnyugtató személyiség. Igen, nem egy idegeskedő típus. Nem, egyáltalán nem, és igazából erre volt szükségünk nekünk. Ugye a nagy izgulás közepette, hogy ott volt maga is a jelenléte, úgy megnyugtatott minket, hogy teljes nyugalommal tudtunk a színpadra állni. Volt közös ölelés? Gyertek, kapaszkodjunk össze. Igen. A szeretet nyelvén beszélünk. Jó. Együtt volt ilyen, hogy bementetek az öltözőjébe, egy füstölőt gyújtottatok? Csináltad ilyet? Hozzánk, és gyerekek! Nem, nagyon kedves volt velünk, és igazából minden fellépés előtt álltunk egy kis körbe, és elmondtunk egy imát. És szerintem ez rengeteg erőt adott nekünk mindig, kikinek, minek vallja magát, attól függetlenül szerintem valamilyen szinten ez az egység adott erőt nekünk. Igen, a Robi nagyon vallásos, tehát neki az öltözője is úgy néz ki, mint egy ilyen szakrális hely, füstölők, fényképek, virágszirmok, elképesztő, berendezte magának a kis öltözőjét. Na jó van, srácok, menjetek pihenni. Dóri, neked gratulálunk, ügyes voltál. Köszi. Nektek is természetesen. Aztán hát a jövőben dől majd el, mert ugye ott lenni ez egy dolog, hát sokan voltak már ott. Aztán ennél kevesebb ember tudta megállni valójában a helyét és ott maradni. Pár hónap múlva ez kiderül, hogy nektek sikerült-e. Drukkolunk, Dóri, neked is nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy,
hogy itt voltatok. Köszönöm. A nehezest szerintünk most jön. Jó munkát nektek. De ha van új dal, akkor szívesen meghallgatjuk, reméljük mielőbb lesz. Köszönjük szépen. Köszönjük. Danis Dóra by the way, mi pedig jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival, 9:30 múlt, pontosan 4 perccel. Ez itt a Morning Show. 3:40 lesz pontosan 1 perc múlva. Hello mindenkinek, jó reggelt. Hát sok minden nem tudtunk kiszedni riportalanyainkból. Nem, el kellett őket engedni, mert na, sok mélység nem volt a beszélgetésben. De hát nagyon kész volt. Alvás közben ez a, tudod, mély altatásos interjú. Így legalább őszinte. Szegények. Állítólag igen. Megébredt a negyedik tag. Sokra nem mentünk velük, tessék. Megébredt a negyedik tag, az az új hír, de már ide nem jön, sajnos. Hát pedig az alázat. Ugye? Az nagyon kell. Sok jó, hát akkor meg van nekik ez engedve, persze. Na, épp kezdenem, tök mindegy, hogy ki nyer. Mennyire a tárgyi nyereményeket leszámítva. Hát, teljesen szépen. Mindegy, nem indulsz nagyobb előnnyel, már egy döntősként, még a Krasznai Tündi is odaérhet. Tehát, hogy innentől ez a milyen dalszerző, milyen dal, mennyire vagy alázatos, mennyit melózol, mit akarsz, tudod-e, van egy koncepciód, van egy kép a fejedben, hogy mit akarsz aha. csinálni, vagy csak hagyod, hogy rángassanak. Nem attól lesz valaki, hogy X-faktor nyertes. Az igaz, de talán bulit többet lehet úgy szervezni, hogy te nyerted, tudod, a rendezvényszervezők, meg a... De gondolj be, az utolsó három, az már ugyanannyit volt képernyőm. Tehát a By the Way, a Dóri és a Tündi, az tulajdonképpen egyetlen egy műsorral volt többet a Dóri meg a By the Way, mint mondjuk a Krasznai Tündi. Uh-huh. Azon már nem múlik. Tehát ott már, ha kell lesz és jó vagy, úgy is oda tudsz érni. Nézd meg Wolf Kati, hol lett nyolcadiknak esett, hetedikként, és milyen ügyesen csináltam. Vecsa se nyert uh-huh. például. És ő is itt van, nagy koncerttel, új lemezzel, igaz? Engem, Uri Enikőben hallok tőlük nagyon új dalokat, de nyilván vannak, úgyhogy... És innentől kezdve már tök mindegy. Egy év múlva, két év múlva hol lesznek. Hogy akkor visszahívjuk őket. Ebből a generációból, az ideiből, 90% egy hónap múlva sehol szerintem. Hát az előzőekből se, ha belegondolok. Jó, mondjuk ott 80. Hát mondjuk ott a Stóri Zámbó Krisztián még szerencsés, hogy nincs, nem? Tehát, hát de nagyon nem sajnálom. Az Adél, az Olá Gergő Adél, tehát nem nagyon emlékszem még kikannak. De ott azért... voltak, akik nem is baj, annyira eltűntek, vagy hogy mit tudom, hogy karaoke bulikba énekelnek, nem? Hát, ha egy karácsonyi albumuk közösen. Egyébként miért nem? 6 perc van pontosan 10 óra. Csabi, hello! Jó reggelt! Szevasz! Hello, Csabi, mi újság van? Minden a legnagyobb rendben van. Milyen volt az Abba házi grup koncert? Egy mondatot akarok hallani. Na, pont ezt akartam elmesélni, hogy fantasztikus koncerten vagyunk. Tudod, ugye péntek 13-ból csak az volt a lényeg, hogy péntek van, megdörrent a rock and roll megint. Nagyszerű közönség volt, egy ilyen jó 250-en összejöttünk egy kis klubban, tehát azért jó meleg volt. És nagyon jó hangulatú buli volt, úgyhogy ugye ez volt a tesztünk, hogy mennyire működünk mi klubban, működünk, úgyhogy valószínűleg lesz ebből. Nem túl sűrűn, de azért fogunk csinálni hasonlóakat, mert az tetszett. Nekünk is, közönségnek is. Na, ugye kezdődik a mindennap karácsony, ugye? Ez megy át hozzátok is, nálunk ugye a naphallgatója kap plusz nyeremény, de aztán nálatok elindul egy komoly játék. Az van, hogy lesz egy csengettyű hang minden órában, erre mi mondtuk már reggel. Valahova, és aki ezt megtalálja, az telefonálhat. Aztán el kell majd mondani a klassz logent, ez nem annyira nehéz, mindannyian tudjuk, te mondod, vagy én mondjam. Csak slágerek, Klassz FM a rádió. És pillanatra megleptél, de fölnéztem a forrat. És minden órában van minimum 50.000 forint értékű nyeremény, uh-huh. Ez mindig más. Ugye a mai nyereményünk az egy két főre szóló két éjszaka. Wellness utalmány, így van. Mezőkövesdre. Ehhez hasonlóak lesznek egyébként ezen a héten, de lesz majd kockahasgép, lesznek ékszerek, tehát 50.000 forint. Jó, minden órában. Ékszer, szállodautalvány, kockásgép, valóban nagyon klassz kis ajándékaink és van. És ráadásul még egy fontos dolog, azoknak, akik dalt szeretnének kérni a kívánság műsoron, persze ezt majd mondom folyamatosan, hogy én már most kíváncsi vagyok arra, hogy milyen újévi fogadalmakat tesznek az emberek. Ti szoktatok tenni újévi fogadalmakat? A pont ma beszéltünk, hogy... Én nem. Igen, de nem. Igen, de nem. Nem nagyon. Nem hiszek benne, hogy ez tartható lenne. Én egyszer tettem egyet, amit meg is tartottam. Az tulajdonképpen egy újévi fogadalomhoz köthető, hogy én leszoktam a cigiről. De ezt újévkor kezdted el? Igen, de azt én a gyermekemnek, a Rómeónak fogadtam meg. Aha. Egy nappal voltunk szilveszter előtt, és azt mondtam, hogy jó, akkor jövőre. Tehát nem pont szilveszterkor, hanem 30-án fogadtam meg, de elsőivel le is raktam. És ezt Rómeónak mondtad? Igen. De még csecsemő volt, tehát nem tudta volna számot kérni. Akkor már majdnem 2 éves volt. De hát amit a gyermekének fogad az ember, az egy kemény dolog. Az egy olyan ígéret, amit be kell tartani. Az be, de ezt be is tartottad akkor.
Na, hívjuk a naphallgatóját. Kivételesen nem olyat választhatunk, aki vicceset írt, hanem inkább olyat, akit megsajnáltunk. Azok közül hívunk valakit. Ugye céges ajándékozás volt, megdöbbentő SMS-ek jöttek, hogy mit kaptak emberek cégektől. Sok mindenkit tudtunk volna választani. Fájdalomdíjként. Morning show. Hey, jó reggelt, hello! Hát legalább 100 embernek tudnánk külön ajándékcsomagot küldeni, ha már a cég nem volt ennyire jó fej, hogy meglepjen valamivel benneteket karácsonyra. Hihetetlen SMS-ek jöttek, tehát tényleg a Balaton szeret alá kellett írni az átvételt. Írtál nekünk SMS, nem írtad alá, hogy hívnak? Csaba. Csaba, hello! Na, te azt írtad, hogy egy szállító cégnél dolgozom, mi decemberben kaptunk 30 000 forintot pluszban. De a januári fizú annyival kevesebb volt. Korrekt. Csaba, még mindig ott dolgozol? Igen. Akkor nem mondj semmit. És nem is kérdezek semmit. Jó? Jó, köszönöm. Így nem bánthatnak téged. Van egy ajándékcsomagod? Ez morning show-s. Morning show-s. Keveset beszélj. Tudod mit? Meg se szólalj már. Ne is szólalj meg. Fölismerik a hangodat. Mert ilyen cég, akkor még ki is rúgnak. Jó? És van két darab, illetve egy darab két főre szóló, két éjszakás utalványod egy mezőkövesdi wellness szállodába, ami március 17-ig beváltható. Most kiabál, csak nem hallatszik, mert fölismerik. Az igen, köszönöm. Nagyon jó. Ah, csak medvidámság. Jó, várjál, és 10 000 forint értékben még tankolhatsz is, és motorolajat is kapsz, úgyhogy annyira megszórtunk téged, hogy nagyon megszórtunk. Hát nagyon rendesek voltak, az biztos. Igen. Úgyhogy gratulálunk neked, jó? Ingyen benya. Köszönöm. Ingyen benya. Ingyen olaj, vezőköves díjszaka. Van kit elvinned? Van, igen. Jó, reméljük a megszólás után még munkád is lesz. Jó? Vigyázz magadra, szép. Köszönöm szépen. Nem tudom, mit akartam mondani. Csabikám, remek zenéid is lesznek? Azt szeretted volna mondani, hogy szép karácsony. Igen. Ezt szeretted volna mondani. Én pedig hozom majd Avicii újdonságát, amit mindannyian nagyon szeretünk, a Hey Brother. Imádom a dalt. Jó dal, hát Avicii egy ügyes gyerek. Van. Annyira jó a dallam, hihetetlen. Igen, néhány ilyen Avicii, ahogy hallottam. Avicii. Csabi, jön a kívánság műsora. Hallgatni akkor a csengő hangot, keresni. Így van. Hiszen minden nap, vagy minden óra karácsony itt a Klassz FM-en, mi pedig jövünk már holnap, Janival kiegészülve. Bizony, jön a férfi. Szevasztok, ciao.